Yeah, you should sit here because that's the only working camera now. Yeah. Yeah, that's all there is to know, I think. Have fun. Dani? Sokkal kicsit diszkutáltunk arra, hogy most közepe vagy vége legyen, végül a végében maradtunk. Igen? Mert az, hogy ugye vannak ugye ezek a bejelentések a végén, az nem lehet kicsit halogatni, a lankadások egy kicsit fölmegy amúgy is, és megmondhatom, hogy kicsit olyan érzésem, hogyha közepére lesz még kicsit oda így betolkom, aztán biztos két játék Ahogy gondolják. Úgyhogy a végén. Ezt a PDF-et küldtek, azt megmutattam. Jó, fogalmam sincs, miért nem lehet full streambe rakni egy PDF-et. Most ilyen lesz. Jó. Elmondtam neki, hogy oda le kell csücsönni, mert más kamera nincs, más mikrofon. Igen. Jó. És majd oda csücsönnek. Szuper. Kezdeni kell? Kezdeni kellene. Aha, stream már megy. Mikrofonunk van? Ez az én mikrofonom lesz. Ugye? Nagyon biztonságos, visszaállom. Fények nincsenek bekapcsolva. De igen, és közben hogy utána meg észre sem veszik később, aztán hogy... Igen, nem, ezt... Másik. Mind a kettő. És akkor... nézzük. Gyere. Ezt megnéztük, hogy a kéttől ő is látszódik-e? Látszódik? Itt is látszódik? Belenézel? Minden jó. Oké. Nehéz elcsapítani a kis micsűvel. Igen. Azt benyomod a... Ja, csak hogy lássuk a... Csak kinyomom a Twitch-et. Jó. Twitch kinyomva. Ja, Twitch kinyomva, az jó ötlet. Igen, pedig tök kellene mutatni a népnek Igen? Kaki Remix 4-et. Jó kis... Egyébként az a streamereket ott szoktam nézni, ki állandóan zenét, tehát a játékhangát is hallani, csak így van egy YouTube, a Spotify playlistnél. És Laserwave-ből sokat inspirál, hogy ott hallok, így mentegettem én is a saját. Na mit szóltok? Kezdjünk? Uzsgyi. Már 7-en néznek minket, úgyhogy
meglátjuk. Itt a helyszínen meg legalább 2-szer heten, hanem 3-szor heten. Igen. Hello, sziasztok! Úgyhogy elkezdtük a streamet, meg elkezdjük megnézni a játékokat, remélem, hogy itt lesztek majd velünk, és kezdjük meg, 12 játék érkezett, ezekben a témákban, düm és hangokra kellett csinálni, borzasztó hangokra kellett csinálni játékokat, lehet, hogy majd meg is fogjuk hallgatni ezeket a hangokat, és utána a kihívás az, hogy try not to laugh, úgyhogy igazából akkor kaptok majd plusz pontot, hogyha elmosolyodunk, vagy elnevetjük magunkat a játékon. Elmosolyodás is számít? Ha elnevetjük szerintem magunkat a játékon. Úgyhogy próbáljuk ki a játékokat, és akkor kezdjük az elsővel. Motors Gyula nem hiszem, hogy leutazott most, mert kb. 3 órát kellene utazni ahhoz, hogy ide jöjjön, úgyhogy nézzük meg a játékát. Nem tudom, hogy itt van-e velünk a streamben, vagy Discordon csatlakozik-e, de próbáljuk akkor ki letöltős volt. Melyik volt a? Cosmic. Cosmic. Nice. Dani, mit szólsz, hogyha Én kipróbálod? kezdjem én. Jó, és akkor kb. Azt beszéltük, hogy mindegyik játékra olyan 7 percet szánunk, hogy tudjuk tartani így az időkorlátot. Kivételesen, mármint ugye a challenge témámat, mi ketten nem próbáltuk a játékokat egyáltalán, és semmit nem tudunk róla, úgyhogy többet fogunk bénázni, mint szoktunk. És amúgy is sokat szoktunk. The laundry is white, the sky is black. Ezt nem látva vagy? That radio answer to secret. So yeah, okay, each other street. So the fires of the chaperone deals. Nice, you can't see anything. Place to see. Igen? Aha. Hello. Sziasztok! Szuper, működik egyből. Úgyhogy mesélj a játékodról. Nekem az első gondolatom, amikor ezek a témák ki lettek hirdetve, az egy olyan ötlet volt, ami már egy ideje mozgolódott így a fejembe, és igazából rádió adásokat kell benne követni, és összefoglalom itt most ezt a leírást, igazából a lényege az, hogy fel kell fedeznetek a pályát, és van egy ilyen kis kézi rádiótok, amit igen, az egérgörgővel tudtok változtatni, és különböző pontokon próbáltam egy kicsit egyértelművé tenni, hogy melyik pontokon vannak rádióadások, ahol van valamilyen érdekes tárgyak elhelyezve, vagy bármi ilyesmi, hogy ne legyen annyira vakon a dolog, de hogyha találtok valami olyan pontot, amit úgy gondoljátok, hogy ott lehet, hogy van egy valamilyen rádióadás, akkor csak kezdjétek el görgetni is. És én most a streamet nem tudom hallgatni, mert a Discordon vagyok, de feltételezem, hogy talán már hallotok valamilyen adásokat. Most még csak sistergéseket hallottunk eddig. Ha, akkor esetleg próbáljátok meg, hogyha visszasétáltok ott a kezdőhelyre, mert akkor elárulom, hogy de talán valamit most találtatok. A fix pontokon? Szerintem valahol itt. Kezdő. Aha. Ott van pár hordó, és hogyha egy 3 darab hordó, nem teljesen a legelején. Aha. És hogyha
oda mentek, akkor ott van konkrétan egy jel, és hallgassátok meg, hogy milyen ja, nem, bocsánat, nem ez a 3 hordó, a másik 3 hordó. Lehet, egy kicsit egyértelművé kellett volna tennem. Ez? Cigarettacsékekkel? Igen, azaz. És hogyha itt elkezditek az egergörgőt görgetni, akkor egyszer csak hallani fogtok majd egy adást. Véletlenszerűre van állítva, hogy melyik rádióadás, vagy milyen pedig frekvencián van a sokkal rádióadás, úgyhogy, úgyhogy ezt sajnos nem tudom megmondani nektek, de nem tudom, hogy most már hallottok-e valamit. Látom, hogy Jó, és megvan a zene. segítem a játéknak. És az az igen, elképzelés, hogy amikor megtaláljátok, vagy találtok egy ilyen jelet, a középpontját kell megtalálni, hogy hol a leghangosabb. És hogyha azt megtaláltátok, akkor oda el kell helyezni egy ilyen jelerősítőt, azt pedig az F billentyűvel tudjátok megtenni. Aha, és akkor ezt a jelet máshol is hallom, és a leghangosabbat kell megtalálni. Pontosan. De szerintem ez volt Pont- itt a leghangosabb, nem? Vagy az, hogy itt a hordóknál a leghangosabb, úgyhogy ide le Nem is kell rakhatod a teljesen- jelet. Nem kell teljesen 100%-osan eltalálni a középpontját, ahol azt mondjátok, hogy már eléggé hangos a jel, az ott már jó lesz. De egyébként elárulom, igen, a hordóra kell rárakni. Na, majdnem. Jó, és igazából 3 különböző fajta jel található meg a pályán. Az egyik az igazából zenéket kell keresni, az az egyik fajta jel, és hogyha mindegyikhez leraksz, vagy leraktok egy ilyen jelerősítőt, akkor annál a terminálnál ott a pálya legelején, ott majd dekódolni tudjátok az összetartozó üzeneteket, Aha. vagy üzenetet. És ez egyébként ilyen horror játék? Mert egy kicsit olyan hangulata van, vagy nem kell semmitől Vannak félni. vannak olyan, de egyértelműen nem horror játék, de igazából a csavart meghagyom, hogyha valamikor majd eljuttak a végére, van neki befejezése, de azt most akkor itt nem lövöm le. Szerintem csak szimplán amiatt, hogy legalább egy adást tudjunk dekódolni, elárulom, hogy a másik az majd a csőbe lesz, ami átvezet a pálya alatt, ami ott az előbb már lementél abba a kis szakadékba vagy vájadba, ott van az egyik, ott van egy cső, és abba bele tudsz mászni, és abban van vagy ott van a következő jel. Cső. Másik irány. Aha. Szépen. Hogy googolod? Control? Igen. Volt egy Itt is elhelyeztem pár. Volna. Igen, ezeket direkt ilyen jelzésértékűen helyeztem el, hogy ott érdemes lehet megnézni a rádiót, ahol ilyen tárgyak vannak elhelyezve. Szerintem jó helyen vagy, úgyhogy itt lerakhatod. És akkor kell egy harmadik. Igen, van egy, még ott a közelében voltál, kicsit így hátul van egy, hát nem is tudom, hogy minek nevezem, egy ilyen mélyedés a földbe, a kocsinak a másik oldalán, vagy hát, hogy nem ott, ahol az a teherautó van, hanem a konténernek a túloldalán. Nagyon tetszik a játéknak a grafikája, amúgy ez ilyen, hát nem is PS1-es grafika, de valamilyen szinten ilyen retro, nem? Igen. Egyrészt ez a PS1-es grafika nekem mindig bejött, vagy hát én igazából úgy hivatkozok rá, igen. Ez nekem mindig is bejött. Másrészt meg nagyon szépen el tudom ezzel rejteni azt, hogy nem igazán tudok ilyen triplás minőségű grafikát tenni a játékba.
még egy kicsit a geometriáknak a mozgása, ami a PS1-es grafikákhoz így hozzászokott, így együtt jár azokkal, nem? Vagy hogy így ezek az ilyen kerekítési hibákból származó dolgok, hogy így mozognak a mesek. Azzal nem kísérleteztél? Azzal úgy voltam, hogy hát most így időt nem akartam azzal tölteni, hogy megpróbáljam azt beletenni. Az eredeti verzióban egyébként az eredeti verzióban egyébként sokkal jobban kipixeleztem, tehát lejjebb húztam így a felbontást, hogy sokkal hát igen, hogy pixelesebb legyen a kijelző. Aztán rájöttem, hogy az inkább zavaró, úgyhogy visszahúztam, ez most gyakorlatilag egy ilyen feles felbontáson működik most. Ja, igen. Na igen, és most látjátok, hogy igazából 3 leraktatok, és mindig, amikor rányomtok E-vel erre a gépre, akkor egyébként lehet látni, hogy mik azok a betűk, amik megmaradnak benne, de ugye ahhoz, hogy teljesen tudjátok dekódolni, szükség van. Hát én azt mondom, hogy legalább 4 darab ilyen jel megtalálására. Az egyik egyébként a víztoronynak a tetején van. Viszont eléggé lejárt az időnk. Igen. De nagyon, nagyon hangulatos játék lett, és azt ajánlom mindenkinek, hogy próbálja ki otthon. Tervezed még folytatni a játékot egyébként? Egyébként lehetséges, hogy valamilyen módon ezt majd vagy tovább viszem, vagy lehet, hogy nem ezt fejlesztem tovább, hanem az ötletet tovább gondolom, mert alapvetően tetszik ez a fajta játékmenet. Azt nem mondanám, hogy a legjobbra sikerült ilyen játékdizájn tekintetében, de limitált idő állt rendelkezésre, úgyhogy mindenképp tervezem majd valamilyen módon. Na, nagyon szuper. Hát nagyon köszönjük, hogy elhoztad, és akkor majd még várjuk a frissítéseket, meg a többi játékot is, úgyhogy köszi, hogy hoztál még egy játékot. Gratulálunk hozzá. Gratulálok. Köszi szépen. Sziasztok! Szia! Hello, szia! Pirirű. Jó. Nem fogok mindig a White-ről beszélni, de a színekkel, PS grafikát csak eszembe jutott a White-ről. Ezek a retro grafikák, ezek nekem is nagyon szoktak tetszeni, úgyhogy én ezeket támogatom, hogyha ilyenekkel akartok kísérletezni. Ez is le van töltve. Jó. Üdv. Elkapsz egy mit? Jaj. No, te nyomod most? Aha, Ali. Na próbáljuk ki akkor a játékot. Itt az elején be lehet írni a nevedet, és akkor kiírja a rendszámtáblán, meg a leaderboardon. Hát, nagyon szuper. Erre a játékra nem volt sajnos annyi idő, mint amennyit szerettem volna, mert közben jött egy diplomamunka. Hirtelen, semmiből. Kicsit hangos. Itt amúgy az lett volna a koncepció, hogy egy konyhában kell vezetni, és össze lehet gyűjteni különböző összetevőket, és akkor abból lehet összerakni az autót, és akkor így a minden pálya elején így kijön a mikróból. De hát arra sajnos nagyon nem volt idő. Ez kontrollerre is működik? Mert azzal úgy érzem, hogy ez nagyon szuper lenne. Azzal jobb lenne, de ez egyelőre csak billentyűzettel megy. Pont jó, hogy most kezdtem el egy kicsit trackmániázni, úgyhogy Igen, ez nem látszódik. Ugyanúgy levágott benne ott egy fal. Hoppá. Aha, igen. Amúgy az R betűvel lehet shortcut, nem a checkpointoknál újraéledni. Ja, akkor... Aha. Vagy az R betűvel, bocsi. Na, ezért megkapod azt a fél pontot. Valamelyik az egészet indítja újra. Ezen ugye egy Trackmania pálya ihlette az eredetiből. EO7, ha ismeritek. Én már nem emlékszem, már a Geri biztos bólogat itt mögöttünk. Erre? Arra? Az időt azt nem jelzi sehol. Még. Micsodát? Ja, de De ott bal van alul.
Jobb felül néztem, úgyhogy... Pedig a Trackmaniában is alul van. Nem, ott Na, felül van, beszorultál? nem? Aha, Beszorultál. egy kicsit. Valós fizika. E, vagy R. Na, R. És van még egy gomb, amivel sebesség nélkül lehet újraéledni, de az nem tudom melyik volt. Hirtelen a hang is megállt minden. Satúfék. Na, nem improve. kaptál medált, látod? Mert túl sokáig tartott. 50 másodperc az első medál. Ja, de várjunk, van Igen, több azért pálya is, a- úgyhogy érdemes lenne a többi pályát is megnézni, nem? 3 van, az első 2 az jó lett, a harmadik azt kicsit összecsaptam és túl nehéz lett, úgyhogy az nem nagyon lehet végigvinni, vagy nem könnyen. Én megnézem, hogy a Dani megpróbálja. Hát még ez De a pálya neked is nehezen megy, várjunk. Neked a Trackmania hatás az megvan. Igen, éppen egy kicsit máshogy működik az egésznek a fizikája, de ez, Dani, ezt neked is ki kell próbálnod, hogy neked azért nagyobb tapasztalatod van a Trackmaniában, úgyhogy... A szó közzel lehet driftelni, és akkor utána kapsz egy ilyen kis speed boostot, hogyha... Oly! Azt nem kellett volna? De várjunk, van speed boost is, azt Igen, mondtad? hogyha driftelsz a szó közzel, többet mint 0,2 másodperc, akkor egy darabig gyorsabban gyorsulsz. Itt is lehet amúgy RP-kelni, mint a Trackmaniában, hogy egyenesen érkez. Bronz. Bronzmedál. Nice. Na nézzük. Na de akkor neked inkább a következőt kellene már kipróbálnod, nem? Én inkább megmutatom, hogy kezd. Jól van. Neked azért más valóban. Már rögtön driftelsz, ez is. Ó, itt fölösleges volt, de nem baj. Bam! Au. Meg lesz. Erre. Nincs menü. Jobb alsó sarokban van egy gomb, amivel ki tudsz lépni vissza a menübe. Ja, látom. Nézzük meg a következőt. Itt Hát annyit írtam be, hogy Dani, úgyhogy ez... Ha play-re nyomsz, akkor vissza tudsz menni a... És tök 2. Nem jelezte ki a bronzmedált. Ó, és ezt is valamelyik Trackmania pálya ihlette? Nem, ezt csak csináltam. Itt az a trükk, hogyha ezen hátrafele mész végig, akkor sokkal gyorsabb leszel. Trackmania. És itt át kell menni a zöldek között, különben nem lesz meg a checkpoint. Ez meg itt csúszós. Ez intended? Ez bug vagy feature? Ennek nem így kellett volna lennie. Meg is ugyanúgy kéne menni a jégen, mint a Trackmania-ba? Vagy ilyen ez sokkal oldalasan? egyszerűbb. Itt oldalasan mész, akkor gyorsulsz, Ja, várjuk, jó, nem jó, kell jó. ellenkormányozni. Itt feldobott volna, nem? Vagy... Itt amúgy fel kellett volna, hogy dobjon. Ha nem ütközöl össze, miközben felmegy, akkor elérsz a pálya végére. Nem nézem erre, Mizu. Ezt is csak hátrafele Hopp, hopp. lehet megcsinálni. Mindent csak hátrafele lehet megcsinálni. És van hátranéző kamera? Nincs. De csak egyenesen kell menni. Az igen. Csak kihagytad a checkpointot. Tényleg? Azaz. És jó lesz. Szép.
Ja. Teljes. Ennyi volt. Ezt már meg sem merem próbálni, de éppen meglettem. Csak tekintsünk rá a harmadik pályára. Aha, azt nézzük meg. Go back. Ja, és van élő leaderboard, és meg lehet nézni, hogy hányadik vagy miután lépsz a menübe. Az lokál vagy online? Online. És már vannak benne... Van, de a legtöbb én vagyok. Nem, ha már egyet is megelőztünk belőlük, akkor már jó. Aha. Azok a sütik, azok saját modellek? Vagy? Nem, az utak saját modellek, ezek a félcsövek, meg az autó. Amúgy mindent egyedül szerettem volna, de... Ja, nyilak, az is saját. Ó, erre emlékszem egy Trackmania pályából. Igen, ez Dani, még az próbáld meg előző te. seasonből az utolsó előtti pálya volt, aminek ez volt a vége. Igen. Azt nagyon szerettem. Kolifák. Na? Ezeket úgy csináltam, hogy ha itt áthaladsz a végéig, akkor is át tudsz ugrani, és nem kell folyamatosan tartani a sebességet. Aha. Nem így vissza. Abort. Azt mondják, hogy rosszul csinálod. Na majd végén meg Ki lehet próbálni, igen. Igen, a leaderboardot fel lehet tölteni. Na, gyerünk. Csak bátran. Valahol eltűnt a sebesség. Na jó, ez kiváló. Köszönöm. Na, nagyon jó lett, Szerkesztő mikor köszönjük. lesz? És gratulálok hozzá. Köszönöm. Van ide. Köszönjük. Na, Alt F4. Klasszik. Ott volt a quit gomb. Igen? Na, semmit nem látok. Kai, gyere. Gyere. Bocs. Hello, sziasztok! Hello. Hello. No, Na. én egyébként érdemesebb a letöltőssel játszani. Ez is működik, csak a menübe kilépés nem, mert az Escape-el működne, de az Escape az a full screen kilépés a web verzióban. Aha. Tehát érdemesebb letölteni. Egyébként egy ritmikus, verekedős játékot hoztam. Ketten is lehet játszani, hogyha szeretnétek egymás ellen Na. megküzdni egymással. Lényeg az, hogy összesen 4 alapmódok van. Egyik oldalt VASD, másik oldalt az iránygombokkal működik, mindig valamilyen támadás, mozgás külön nincs. Illetve, hogyha jókor védekeztek, és levítitek az ellenfélek támadását, akkor kaptak egy ilyen special métert, vagy charge-ot, vagy valamit. Az, vagy a space, vagy az enterrel működik, attól függ, hogy 1-es vagy 2-es játékos. És azért jobb, mert általában a move-oknak van ugye startup, meg recovery-je, tehát hogy lassabban indul be, vagy később végzed, és akkor eltalálhat az ellenfél. Egyébként minden a ritmusra történik, de nem muszáj pontosan a ritmusra nyomni, kicsit ilyen input buffer, hogyha előtte nyomod meg, akkor is meg lesz. Jó, na nézzük. Jó. Eddig nagyon jó. Au! Most látod, neked van 2 charge is. A space-szel, hogyha támadsz, akkor az egy azonnali támadás, kombózni is lehet. Tehát mondjuk egy egyenesen előreütés, space, előreütés, ilyenek ezek működnek. Aha. Az valahogy az előbb is, igen, csináltam egy ilyet, és 2 támadás egymást kiütni, igen. ez ilyen ritmus kőpapíroló igazából. Hát nem tudok mozogni, ugye?
Nem lehet mozogni, csak támadni lehet, és az ellenfél lök téged hátra, meg ki kell lökni a másikat, az a lényege. Na ott a hang, tessék. De volt 2 charge-od is, azt el lehetett volna Igen, használni. egyébként. Én miben Az tudom bármikor lehet a charge-ot használni, akkor is, hogyha éppen meg vagy ütve, vagy épp egy előző move-ból próbálsz visszatérni. Pont semmi. Ennél annyira jól passzol ez az animáció, hogy csak a ritmusra változik minden, nagyon király. Igen, ugye a fő inspiráció az ilyen John Wick, Blade, Matrix, az ilyen filmekből az észfejk robos jelenetek, amikor ott harcolnak. És az a strobe effect, a Igen. dolog. Már reflexben nyomom az space-t akkor is, amikor nincs charge. Ez nagyon jó ez a játék, imádom. Na, még egyet. Ja, nyomjuk. Döntő, igen. Finish him. Az ugrórugás egyébként 2-t lök hátra, csak ugye rizikósabb. Még egyet! Bele a piranyákba. Nem maradtak éhesek a piranyák. Hát ez óriásni. Még. Mennyit? még van, figyelj. Hogyan kapod a charge-okat? Mert én igazából még nem kaptam charge-ot. Amikor védekezel, ugye a hátrafele, az ellenfélhez képest a védekezés, azon. ha sikerül levédeni a támadásot, akkor kapsz egy charge-ot, és nálad az Enter-rel tudsz használni. Basszus. Szép. Charge után egyébként azonnal lehet kombózni egy újabb ütéssel, hogyha az előrét használod. Még egyet. Ez az. Nem kell itt védekezni, látod. Pedig nagyon jó tényleg az, hogy felugrasz, és akkor látod, hogy utána meg nyilván ütni fog, és akkor tudnál védekezni, csak akkor Így azt van. jól el kell kapni. Úgyhogy Igen, jó. kicsit a reakcióra is megy időnként. Egyrészt ugye kőpapírról, másrészt reakció, a harmadik pedig az, hogy a resource management, hogy mikor és hogyan használod a charge-ot. És hogyha nem ritmusba csinálod, akkor meg nem csinálja az action. Vagy igen? Hát, hogyha túl későn, akkor így nem csinál semmit. Akkor nem csinál De semmit. hogyha Aha. bármikor a következő beat előtt megnyomod a gombot, akkor a következő beaten történik. Tehát nem kell annyira szigorúan. És ha valamire így véletlenül többször megnyomom a beat előtt, akkor gondolom A csak az egyiket legutóbbi. fogja. Igen. Jó. És mennyire nehéz? Azt egyébként még azt nézzük meg akkor, hogyha... Ja, ez teljesen kilép ilyenkor? Nem, csak tartsd nyomva pár másodpercig. Még nézzük, próbáld ki a számítógép ellen, hogy mennyire nehéz. Kíváncsi vagyok rá, hogy itt az AI-t megcsinálni, az mennyire volt nehéz, random választ, vagy figyeli azt is, hogy például neked milyen actionöd van, vagy hogy mit csinálsz éppen. Igen. Figyeli valamennyire, tehát így súlyozottan random. Aha. Igazából először válaszol a random valamilyen move-ot, a 4 közül, ami van. Hogyha van charge, akkor eldöntjük, hogy azt akarja használni, és látja, hogy most éppen támadni fogsz, vagy épp recovery-ben vagy, akkor attól függően vagy egy gyors csebet próbál bedobni, lehetségesen, vagy van egy százalékos esély arra, hogy megpróbál védekezni, hogyha látja, hogy most jön a támadás. Tehát, Gondolom itt, hogyha a százalékkal játszol, akkor igazából tudod állítani a nehézségét persze. az AI-nak viszonylag könnyen. Úgyhogy tök jó. És most csináltál először ritmusjátékot, vagy legalábbis nekünk talán, nem? Nektek igen, ezelőtt már csináltam egy ritmikus first person shootert. Játszható, úgy mondanám. Ugyanezzel a scripttel használtam, hogy arra, hogy tudjam mérni az időt ténylegesen beatre.
Mert ugye nem elég csak azt csinálni, hogy hány másodperc, hány töredék másodperc könnyen deszinkronizálódik. Igen, de ez a második... Azt nézd meg, hogy feltöltötte. Igen, az már szép kombó volt. Illetve ugye a védekezés után azonnal lehet akár specialt használni, mert az bármikor tudod. Nagyon szép. Nagyon jósak vagytok. A zenét megint ugye Rory készítette, akivel ezelőtt is már dolgoztam együtt régebbi játékokon. És ja, szerintem nagyon jól eltalálta. Le. Átadjam. Nem kell. Jó, de igazából le is járt közben az időnk, még van egy pár másodperc, csak később indítottam el, de köszönjük, hogy elhoztad, és ezt viszont teljesen ajánlom, hogy utána itt még mindenki próbálja majd ki. Akár itt is legy egymás ellen. Igen. Törlement. Igen, abszolút, úgyhogy... Na, gratulálunk, és köszönjük, hogy elhoztad, úgyhogy köszi szépen. Köszi. Top shot. Ezen is már csak egy van. Na, hogy állunk? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na, szuper. És Kosina, Zoli, nem tudom, hogy most úgy látom, hogy nincsen itt. Discordon, hogyha ír, akkor még be tud csatlakozni. Hát egy Kosina játékot fogunk akkor kipróbálni, nem tudom, hogy segítség nélkül mennyire fog menni. Nézzük meg. És hát nem próbáltam. De ez is valamelyik másik gemre készült, ha jól tudom, így Yeah. főként. Majd nagyon hamar leadta, nagyon ilyen nappal a témák után. Ó! Na várjunk, mivel Most volt. lősz? Aha, megvan a lövés. Van ott valami töltés. Blocks 4. Jó. Zöld ajtó, és meg is nyertem. Nem. Már nem enged be. Kell a zöld kulcs, biztos. Csinálnak valamit És a nyilak? Igen, ezt akartam is kérdezni. Jó. Oké. Ott a zöld kulcs? Megvan a zöld kulcs. De ott is egy zöld kulcs. Jó, de az biztos, ezek Másik elhasználódnak. épület. Jumpscare. Jó. Mi az a laszti olyan? Lehet el kellett volna olvasnunk, hogy mit játszunk. Nézzük meg. Ilyenekre nincs idő. Ilyenekre nincs idő, amikor ezt tanítson meg minket a játék. Meg ott a jobb oldalon is, hogy gyűlnek dolgok. Igen, de azokat... Ja, shift. Most eldobtam. És egy kulcs. Most hallom már a hangot. Ezek... Itt egy gránát. Kezdek totál Itt az úriember. Na, Hát gyere! tessék sietni? Gyorsan, akkor Lejár az mesélj, idő. mert
Nagyon király a játék, nagyon király, jó, nyomjátok. Na, a nyilak mit csinálnak? Életet adnak. Ja, az kell. Most 27 sebződésed van, most már csak 12. Aha. Mert hogy CPU, mert hogy program vagy, és minél több a memória felhasználásod, annál nagyobb az esély annak, hogy a Task Manager fogja és megszakítja a folyamatodat. Aha. Így immediate stress. Mit fedeztetek fel eddig? Hol járunk? Fejleszteni. Bementünk egy épületbe, Ez eddig jó, és jól csináljátok. azóta ott vagyunk, és Az fesztettünk gránátokat, azokat eldobáltuk. Nagyon jó. Zöld Istenségek kulcsok, lelőttünk néhány Gyere. ellenséget. Megszereztétek a zöld kulcsot is? Többet is. Nagyon ügyesek. Akkor én megyek is, nincs sem. A jobb oldali ikonokról nem tudják, hogy micsodák, nem tudjuk, mik azok a blokkok. Azok az itemek, oda megy a bomba is. Jobb oldali ikonok. Szóval Igen. így gyűlnek. Hát az egérre is lehetett volna irányítani a játékot, csak ennyit jelent. Tehát nem muszáj billentyűzettel irányítani, semmi extra. Hogyha megnyomod azt a gombot, akkor lősz egyet. Ez még így most megmarad. Meg hogyha felveszed a gránátot, akkor az is megjelenik. És Boss most jönnek fight. a utcaseprő gépek, és gyorsan megölnek. Hátra, akkor előre. Fordulja, de... Push! Restart a program. Szóval ezeket minél hamarabb el kell kezdeni lőni. Ez a titka. Dani? Ez... Ez egy speed travel, vagy fast travel, vagy hogy szokták ezt mondani, mert a jamre, amire ezt készítettem, sokan panaszkodtak, hogy sok idő volt, míg elmentek a városba, pedig nekem az egy ilyen szívem, ugye, hogy milyen szép, ahogy megyünk a város felé, és a többi, de az emberek gyorsan akarnak játszani, főleg, hogyha sokszor meghalnak, úgyhogy maradt ez, hogy gyorsan oda kerülünk. Egyébként volt egy olyan másik elképzelésem is, hogy beleteszek egy ilyen fénymotort, ugye, szintén a tromból, és akkor azzal lehetett volna az utcán közlekedni, csak az játékmechanikai nehézségeket szült volna, hogy akkor mikor teszed le, vagy mit csinálsz vele utána, meg ilyenek. És ezek az épületek, meg a belseje, ez random generált? Vagy... Ja. Eredetileg a versenyre csak egy nagyon kezdetleges generátort írtam, ami kisebbek is voltak a szintek, meg nem is voltak szobák benne, hanem csak simán egy ilyen körfolyosó volt, és azon lehetett ölni az ellent. De most felhasználtam azt a generátort, amit múltkor írtam a roguelike-omhoz, és akkor ezt megcsináltam több szintesre, tehát hogy liften lehet közlekedni a szintek között. Plusz vannak titkos ajtók, plusz vannak zárt ajtók, kulcsok, úgyhogy egy kicsit bonyolultabb már. Igen, egy titkos ajtóba véletlenül belementem. Na az nagyon király. Egyébként a titkos ajtónak van egy olyan feature is, hogy glitchel, tehát hogy időnként teljesen véletlenszerűen így lecserél a textúráját, tehát onnan is fel lehet őket fedezni. Egyébként a titkos szobákban, meg a zöld szobákban lehet mindig gránátokat szerezni. Ezek a ugrabugráló kis piros-zöldek, ezek a vírusok, ezek osztódnak, úgyhogy azokat érdemes minél hamarabb eltüntetni. Meg vannak lent az utcaseprők, akiket meg amint meglátod, lőni kell őket minél hamarabb, mert hogyha közel érnek hozzá. De egyébként nem bántanak annyira, mint amennyire a kamera rángatózás és a flash meg az egyebek, a piros az mutatná, tehát nem sebződsz tőle annyira, de azért fájdalmasak tudnak lenni. Eredetileg ők is sokkal lassabbak voltak, tehát így kb. Csak azért voltak ott, hogy gyűjtsd belőlük az életet, most már azért egy kicsit nagyobb kihívás ő is. És gyakorlatilag ennyi a játék, 4 épületet meg kell tisztítani, ebből az egyik épületben van egy piros ajtó, tehát az a bejárati ajtó, az egy piros kulccsal nyitható ajtó, tehát a maradék 3 épületbe kell megtalálni valamelyikbe a piros kulcsot, kitakarítod a 4. épületet is, és akkor jön egy boss, ami elég bosszosra sikerült. Főleg azért, mert... Ez visszapattant. Valószínűleg. Ez egy jó dobás. Köszönöm. A reflexek. Egyébként volt, aki megpróbálta azt, hogy a ház széléről... Na most fordulj gyorsan és lőtt az utcaseprőt. Egyébként az utcaseprő az kifejezetten gonoszos került, mert hogy direkt nem megy egy vonalba veled. Lőd, ez az. Nagyon jó. De legalább ad életet.
És De akkor most csak egy volt, vagy a másikat még nem látjuk? Úgy van, hogy valami 2-3 percenként, lehet, hogy percenként, vagy 1-2 percenként termelődik egy, addig, amíg benn vagy az épületben. Tehát, hogyha kint Aha. vagy, akkor az utcán nem jelenik meg csak úgy magától. De kb. Ennyi a játék. Tehát több időt töltöttem a pályára, meg a generálásra, meg a logikára, meg a modellek készítésére, mert ez most tényleg minden saját, mint magára a játékmenetbeli változatosságra, úgyhogy ezért is sikerült csak a top 20%-ba bejutni, nem pedig elhozni egy díjat, mert nagyon sokan panaszkodtak rá, hogy hamar repetitívvá válik a játék. Most az összetettebb szintek miatt egy kicsit hogy mondjam, változatosabb, de még sok mindent bele kéne tenni ahhoz, hogy végig szórakoztató maradjon. Ennyi. És az a baj, hogy vagy hát nem baj, ebből a szempontból jó, hogy a boss sem olyan nagy szám, úgyhogy hogyha azt most nem éritek el, és a stream után esetleg valaki érdeklődik iránta megnézi, az nem lesz nagy veszteség a streamben. Főleg, hogy eredetileg a Jamben a bossnál volt az, hogy összesen 2 darab tile volt az egész pályán, az egész, nem tudom én, 1000-nyi helyre, ahova lépni lehetett, és ha abból a 2-ből az egyikre ráléptél, akkor elkrasselt a játék. És 3 streamen játszotta a játékot, mind a 3-an beléptek abba a tájba, ami random generáltan oda generálódott, ahol nekik pontosan nem kellett volna lépniük. És ráadásul az egyik meg ezt egymás után 2-szer produkálta, tehát fogta, végig streamelte a játékot, befejezte, na akkor még egyszer megpróbálja, és ugyanúgy belelépett egy totál random generált pályába. Úgyhogy egy olyan tájba, ahova nem kellett volna. Ahol egyetlen egy sort kihagytam a kódból, hogy ez ne történjen meg. Upsi. Jó. Na, nagyon, Jó. nagyon szuper. Jól néz ki. Igen. Köszönöm szépen. Igen, köszönjük, hogy elhoztad, gratulálunk hozzá. És köszönjük a magyarázatot. Ali. Na, nagyon jó. Akkor nézzük is a következő játékot. Norbiék. Jöttök? Most ugyanolyan hangerővel kell beszélnünk, mert egy csatornán vagyunk. Mekkora hangerővel? Ilyen. Ilyen? Ilyen. Ilyen? Nem. Jó. Sziasztok. Meséljetek Sziasztok. a Culture City-ről. Ez egy 3 fős játék, a modellezőnk is itt van, csak ő nem ült le. Bendi is részt vett ugye a projektben. Igazából 3 felé osztottuk a munkát, ami feltűnhet, hogy... Templom mellé építettem rögtön egy nightclubot, úgyhogy ezt jól csináltam, úgy látom. Amúgy ez jó, de hogy feltűnhet, hogy nincsen zene, holott a témák zenék voltak. Ez ugye azért van, mert egyik téma az ilyen celestial zene, meg templomos zene volt, és akkor így arra gondoltam, hogy milyen jó lenne, hogyha a templomot meg a nightclubot összekötnénk, és akkor a nightclubból az emberek boldogabbak lennének, több pénzt költenének, de a templom meg adna ugye fate-et, amit ugye elveszítenek, vagy ilyen biztonságot, az ugye eljárnak a nightclubba. És igazából erre épül az egész játék. Ezt a 2-t kell építeni, és a város megépíti magát. Azt, Gábor, hogyha akarsz róla beszélni. Jó, oké. Igen, a város az építi magát. Igazából 2 dolgot építhet. Építhet egy útcellát, vagy egy lakóházat. És igen, a lakóház termeli a lakosságot, ők fognak pénzt generálni nekünk, illetve a stabilitást is ott a nagy zöld csíkot ők fogják lecsökkenteni, hogy elmennek szórakozni. Nem tudom. Most igazából az a nyerő taktika, hogy építek egy nightclubot, és akkor építek egy templomot. Vagy ez mikor válik nem, hát nem jó taktikává? igazából így a játék így a
határidőig, ami elkészült, az egy ilyen idle game sikerült belőle. Aha. Ugye ott jobb oldalt látjátok azt a 3 felugró kis ablakot, ott mutatja, hogy éppen mit akar építeni a város, és ezeket, hogyha rákattintasz még mielőtt elkezd építeni, akkor így meg lehet állítani, hogy ezt ne építse. Ez azért érdekes, mert egyébként az nem került már bele az éles verzióba, hogy ne zárja le az utat a ház, úgyhogy lehet olyan csinálni, hogy így elfogy az út, és nem tud tovább terjeszkedni a város. Ez egy ilyen mini bug benne. Más egyéb mellett egyébként. Úgyhogy igazából annyi a lényeg, hogy minél több pénzetek legyen, annélkül, hogy a város stabilitása romba dőlne. Igen, még egy annyit hozzátennénk, hogy alul lehet az idő múlását állítani, én azt felvenném 3-asra, mert nem vagy nagy veszélyben, hogy igazából a stability elég stabil, ugye fönt kell nézni a fönt középen, hogyha az leesik 0-ra, egyből vége van a játéknak. Pénzt, azt hol veszítesz? Mert igazából csak ez a szám az így megy föl, így nagyon gyorsan. Szóval... Akkor nyomunk neki még egy kis nightclubot, hogy szórakozzanak, mert ott fogják költeni a pénzt, nem? Azt mondtátok? Hát akkor még gyorsabban fog föl, mert tehát a mi pénzünk megy föl gyorsan. Igen, csak ugye az a lényeg, hogy a város is építi magát, és ezt a te pénzedből csinálja. Csak nem skálázódik. Igen, mert 51 út, és van 34 000. Igen, azt látom, hogy most odaépítették így a... Nem, itt még építhetnek ott tovább. Még van, igen. És akkor most le tudom ezeket zárni, vagy... Te le tudod, igen. De megépítették, vagy nem építették meg? Nem. Ő próbálja ezt tovább vinni, de neked meg az a célod, hogy tovább vigye. Igazából az is lehet a cél, hogy ne vigye tovább, hogyha csak több pénzt akarsz látni. Mert azt szeretném egy kicsit, hogy több utat építsenek, hogy nehogy véletlenül lezárják a... Hát az a baj, hogyha elkezdi építeni, akkor már nem tudod megállítani, viszont elég kicsi időablakot adtunk neki, és gyakorlatilag egyből elkezdi építeni, ha most jól látom. Aha. Igen. Hát mert ugye minden igen, feltételek vannak hozzá. Igazából ha elkezdesz több nightclubot építeni, és emiatt kisebb lesz a stabilitás, akkor elvileg meg tudod állítani a házépítést, csak akkor ez azt mondja maga után, hogy oda kell figyelni, hogy mikor lesz már túl kevés a stabilitásod. És mindenféleképpen látom az út mellé kell építeni azt, hogy itt oldalt már nem fogadja el. Igen. Lassan. Meg, hát ugye egyébként a pénz az arra jó, hogy te is abból építkezel, meg a város is abból építkezik, és igazából annyi a lényeg, hogy minél több pénzed legyen. Ide kell kattintani egyébként, hogy... Szerintem az egész arra nagy fehér kockára, hogyha rákattintasz, akkor annak működnie kell. Annyi, hogy amikor ott villog az a kék szöveg, az, amikor még szürke, akkor lehetne megállítani. Oké. De a szürkét az egy pillanatra se látom. Úgy látom, az egyből át. Soha nem lesz szürke. A lényeg, hogy ha megvan a pénzed és megvan a stability-d, akkor egyből elkezdi építeni. És ugye erre a balancing faktor az lett volna, hogy volt ilyen skálázásunk, amit az utolsó 1 percben már nem ellenőriztünk le, hogy benne van-e vagy nem. Úgy tűnik nincsen benne. Gondolom még mindig 300-ba vagy 100-ba kerül az épület, meg ilyenek. Igen. Szóval, hogy az lett volna az ilyen scaling faktor, hogy az miatt kellett volna több nightclubot építeni, és akkor nagyobb riszket vállalni azzal, hogy több nightclubot van, de cserébe kevesebb a templomod. Lehetnének külön épületek, amik kifejezetten az útépítésért felelősek, meg külön épületek, amik a házépítésért, és ha azokat építesz, akkor ott a környéken utak épülnek, meg a másik helyen meg házak mondjuk. Amúgy ez nem rossz ötlet. Az is, mert most ez így tök szépen így épülget magától, viszont az, hogyha lenne egy kis kontrollon felette, hogy milyen irányba épül, de ez egyébként meg tökre tetszik, hogy így magától így leszimulálja így a várost, hogy ott mennek. Stresszteszteltétek, hogy hány emberig bírja el a
játékot, vagy a futást a játék? Gábor épp jobban bírta. 7 percig bírt. Annyi még, hogy én hétfőn melóba bekapcsoltam, és este még ment a gépemen, szóval nagyjából ilyen 2000-ig bírta nekem magától. No. Szerintem valami... Nálam szerintem azt hiszem valami 10 000-ig ment fel, úgyhogy leugrott az FPS valami 20-ra. vagy még lente belemennékszem. Lehet olyan játékokat csinálni, ahol mondjuk a Twitch nézők tudják kontrollálni a játékot úgy, hogyha beírnak valami szöveget. Egyébként az is érdekes lenne, hogy régen csináltam ilyen játékot. Ez Unity-s játék? Igen. Ez, hogy beírja valaki, hogy house, akkor épül egy ház. Így random beírják, hogy road, akkor épül egy road. Beír, mit tudom én, lehet saját karakterük is, és akkor mit tudom én, azt is tudják valamilyen szinten irányítani. Ez például tök érdekes lenne tényleg csak így nézni ezt a szimulációt, mert egyébként tök jól néz ki az egész. Tényleg van ezben az ilyen number go up játékokban valamilyen satisfying dolog, úgyhogy... Kicsit nehezen teszem túl magam rajta, hogy mindenki gyalog van, de autóutat építettek. Hát azt tudni kell a játékról, hogy az elmúlt, péntek, szombat, vasárnap készült, úgyhogy... És a modellezőt kell kérdezni erről a design döntésről. De szerintem jó egyébként. Feature. Igen, de 4 órás város. Igen. Meg lehet őket nézni közelebbről is. És hirtelen FPS-sé változik a játék, és még a klubba is be tudunk menni szórakozni. Azt nézd meg, tényleg. Ez nem áll meg. Jó. Jó, ennyi volt. Na, köszönjük, hogy elhoztátok. Úgyhogy gratulálunk a játékhoz, jól sikerült. Köszönjük. Aztán még úgy is találkozunk. Na, következő játék. Pixel is dev. Na, szia. Hello. De még nem ültél itt. Először a Valatószínbe. Nem én voltam. Cash Live. Na, mesélj a játékodról, tök jó itt is látni most már. Ez azt hiszem tavaly volt egy olyan téma, hogy posztapokaliptikus, vagy valami ilyesmi. Akkor volt az ötlet, hogy egy régi társasjáték, ez az Élve fogd el. Annál kezdtem el ezt a játékot csinálni, és elakadtam a lóugrásos lépésnél, és nem lett befejezve, és most, amikor jött ezek a hangok, akkor van ez a makákó föl. Na, annál az, ezt talán újra elő lehet venni. És akkor most ez sikerült a 3 nap alatt igazán. És itt van Júli is, úgy látom. Igen, majdnem befejezni. Nem mondom el, mit nem fejeztem be, mert úgyis kiderül majd. Igen. Annyiban különbözik, hogy nem játékfigurák vannak, hanem ugye te választod ki magadnak a karaktert. Az egyik egy skin igazándiból, amit végig tudta választani. 2 egyforma skin nem lehet. És vannak abilityk, amik ilyen pontszorzók igazándiból, hogy mi alapján kapsz több pontot, és abban viszont lehet ugyanazt választani. Tehát igazándiból van a 2 játékos mód, azt ajánlom igazándiból, hogy egymás ellen körökre bontva. Nyilakkal? Nem, egér. Egér? Ha elolvastad volna a leírást. Ja, hát... Enterrel tudod gyorsítani és tovább léptetni az egészet, ha nem akarod végigolvasni. Van ez a sztori, van egy hint minden egyes indításnál, azért, hogy adjon valami minimális segítséget, de fönt amúgy az egérrel a kilépés, vagy most a magyar verzión vagyunk? Igen. Lehet a angolra váltani. Akkor az egészet tovább tudod lépni, és már a játékba érkeztek. Jó, közben a gombnyomások meg minden, az a 2-es hangban kb. 5 darabra tudtam fölvágni, amit adtatok mint kihívás. És azokat így a gombhangok meg fel lehet ismerni majd benne. Aha, és akkor így adogatjuk.
Igen, a zöld mezők jelölik, hogy hova tudsz lépni a lóugrásban. Menet közben jöttem el, hogy ezt kéne eljelölni, mert problémát okozott kiszámolni a tájszeten, hogy éppen hova léphetek és hova nem. Húha. Igen. Wow. Jó lett. Hát a lényeg az, hogy el kell kapni ezeket a szörny ikonokat, amiknek a színei azok ugye a pontukat is mutatja, tehát van a szürke, az általános, tehát van a common, uncommon, rare, epic és legend. Ha jól látom, kicsiben nem látom, de a Bence karakter, neki például az az ability-je, hogyha a Legendary-t elkapja, ő dupla pontot kap érte, ha ő kapja el. Míg a Juli karakternek meg az van, hogy minden második karakter után plusz 50 pontot kap, de igazából ha fölé viszed az egeret, akkor el is mondja magát. Van két ilyen plusz power-up, az egyik a villám, amikor újra te jössz még egyszer, és van a mancsocska, az meg azt jelenti, hogy a következő, amit elkapsz, az dupla pont. Értelemszerűen vannak akadályok, ahol nem tudsz lépni. Például ez... Hát lólépésben el tudod kapni. Aha. Az ott pont két power-up a képen amúgy, amiről beszéltem. Kaktusz, kő, csontvác, ezek a zavarok. Melléjük léphetek, ugye? Nem lesz bajom igazából. Egymás mezeire nem tudtak lépni. Igen, ott a Legendary, az a narancssárga, az érdemes lenne. Ott a power-up, igen. És egybe te jössz. Még egyszer te jössz. De így sem fogom tudni. Ja, de... Köcsög. Így utána el fogom tudni kapni. Igen. És én nem tudok rálépni. Nem, az a mező ilyenkor foglalkozom. És akkor ki lett találva igazából posztapokaliptikus állatokat kell elkapni. Itt amikor elkapod, akkor ott a sztoriuk, hogy kicsodák, micsodák. Ott a pontlevezetés, hogy miért mennyi járt, gyűjteni kell a pontot, és amikor elfogyott az összeset, legalább írja, akkor van vége. Ez volt az easy mód játék. És van a hard. És van a hard, aminél meg hát homokvihar van, és nem látod a pályából, csak egy bizonyos zónányit. Azt mondja, hogy még 8 vadat kéne elkapnod. És Bence sokkal jobban áll, mint Júlia. Igen, igen. Most fogja összeszedni az összes... Na, aha. Hol vagy? Nem tudom megnézni, hogy ő hol van. Nem. Magadat látom. Azt akarom megnézni, hogy oda tud-e ugrani, csak így nem tudtam megnézni. Igen, az easy módon meg már ellenféle is tud számolni, mert látod őt is. A hardban ugye meg csak akkor fogod látni, amikor ő is ott van. Úgy vannak a szörnyek, hogy egy legendary van, 2 epic, és így egyre több, ahogy ritkásabb. Nem ritkásabb, épp fordítva, hogy higul az érték, úgy egyre több van. Egyébként az is izgalmas lenne, hogyha mondjuk így egyenes vonalba rá lehetne lőni a másikra, hogy egy körre stannolja, vagy valami. De az se jó. Itt igazából megpróbálod begyűjteni az apokaliptikus esemény után a még túlélhet állatokat, tehát hogy nem a másik ellen vagy, de együtt legközelebb. Nem elég PvP, érzem, jó? Okay. Valamiért én azt éreztem, hogy egymás ellen vagyunk, vagy nem egymás ellen vagyunk. Pontot gyűjtöttek, igen, egymás ellen vagytok. Azt mondja, hogy nekinek a legtöbb pontja van. Ez pontértéke van a vadaknak. Ajaj. Ez már... Már csak 3 kell befogni. Igen, amit még fejleszteni kell, az az instant kilépési lehetőség. Alt F4. Hát, bezárod, igen. Hát... Jó. Csak azért, mert még 3 van, de nagyon egyet akartok elkapni. Nem, én pont, hogy távolodtam tőle, mert láttam, hogy én nem tudom elkapni. Érdemes akkor feladni a pozíciót. Fémcsőrű holló.
Intelligens és opportunista. Ja, az ott... Mert csak az egy kell? Az egy van hátra, igen. Ja, mert ez a koponya. Ez egy koponya? Ja, Igen, akkor még igen. jó, hogy nem arra indultam, Nem, mert igen, teljesen lehet, hogy benéztem. egyértelműbbre kellett volna rajzolni. És mégis van. Mutáns Igen. árnyék vászó. Még egy. És hát... Te győztél. Tehát, igen. Ez így jó lett. Igen, az angol verzióban Player 1 és Player 2 van, itt meg te meg ő. Nagyon jó. De ez így fair, hogy te győztél, úgyhogy... Mindenki győztes, aki járt. Tök jó lett. És ez a középső nehézség volt egyébként? Nem, ez az easy volt. Ez akkor a pályát választottad. Enterrel vagy Escape-el tudsz visszamenni a kezdésre. Jó, easy. Igen. Igen, és a pályaméret van kisebb normál. is, meg nagyobb is, igen. Aha. És hát a skinek vannak, ugye elnevesítettem a skineket, mint hogy Juli, gondolom az felismerhető volt, kiről lett rajzolni. És akkor a hardon meg végig... Ott homokvihar lesz, igen. Homokvihar, csak ez még... Vagy ez nem állandóan, csak egy bizonyos... Nem, ja, nem, ez a karakteret körül, igen. Aha, és akkor nem látod igazából, hogy... Igen, de van egy ability, ami a nehéz pálya nyitja ki igazán, amit választhatsz, hogy egyen nagyobb a néző zónád, mint az ellenfelé. Vagy mind a ketten választhatjátok, csak akkor lemondtok arról, hogy mi az ability. Igazából most nem választhatok extra ability-ket, hanem megint ugyanazt tartottátok. Ja, igen, azt is megnézhettük volna. Jó. Nagyon jó lett, de közben le is járt az idő. Tök jó lett. Folytatod-e még a játékot? Hát van az AI-os verzió, ami ott van, hogy egy lépést néz csak a szerencsétlen AI, amiben a visszalépés az sajnos gyakori, és volt egy olyan verzió, hogy 3 lépést néz előre, hogy ő annyit gondolkodjon, de ezt nem sikerült befejezni, és inkább úgy döntöttem, hogy akkor kinyírom a játékba, és majd talán 2 hét múlva majd ott talán lesz. Na, de nagyon szuper lett, úgyhogy köszönjük, hogy elhoztad, meg nagyon jó kis komplex játék lett. Gratulálunk hozzá! Gratulál! Hangokhoz külön! Na, nice. Szuper. Haladunk. Következő játék. Norbi. Letöltés volt. Új vagy itt? Igen, első játékom. Legyetek velem kedvesek, mert amúgy nem hozok. Szóval ez ugyanarra a 3 hangjegy témára épült, mint az előző. Csak ebben már lesz zene. Azért bocsánatot kérek előre is. Ugye a 6 másodperces zenéből csináltam kb. 3,5 percnyit. Majd halljátok, hogy milyen lett. Egyébként, hogyha van kontrolletek, az nagyon ajánlott lenne. Igen? Van. Egy vagy 2? Egy. Szóval, ha nincs kontroller, azzal az a baj, hogy nem lehet a kamerát irányítani, és úgy elveszik könnyen az ember. Lehet igazából, csak nincs annyi keze az embernek. És a menü is működik kontrollerbe? 3 percnyire? Vagy? Igen. Jó. Ez az első 1,5 másodperc lelassítva 1 percnyire. Meg az EQ-ját kicsit megtúrtam, és akkor azért lett ilyen hangja. Na várj egy kicsit, viszont nem tudok mozogni, az normális? Mondom. A lényeg, hogy... Ne pánikoljak, az megvan. Igen. Oké. A ballstickkel tudsz kijelölni targetot, és utána a trigger billentyűk mindegyik más végtagodat irányítja. A közelebbi trigger az a kezedet irányítja, a távolabbi a lábadat. És ugye bal-jobb az még bal kéz, bal láb. Na még egyszer. A lábamat... Tudsz rúgni, tudsz ütni. Ja, jó, csak ebből én egyáltalán nem látok semmit, ahogy mit irányítok éppen.
Lényeg, hogy kiválasztasz egy targetot, onnan tudod, hogy melyik a target, hogy fölötte van a health bárja. Oké, Igen, ezt látom. És arra ráugrasz az L1, L2, az a bal kéz, bal láb, R1, R2, jobb kéz, jobb láb. És még jönnek támadások, és azt lehet látni, most éppen támadnak. Szóval úgy véded ki, hogy egyszer a két kezeddel védekezel, de az ő irányába. Most pont támadnak. Viszont nem is tudok tőlük elugrani, nem? Nem. Hogyha megütöd azt, aki éppen támad, akkor mind a ketten sebződtök. Szóval arra figyelni kell, hogy ott jobban megéri az ő irányától az ő irányába nézni, és az L1-et és az L2-t megnyomni egyszerre. Vagy L1-et és az R1-et megnyomni egyszerre. Aha. És stunolom is őt, úgy látom. Stunnol is mind a kettőteket, hogyha megütitek egymást, akkor mind a kettőteket stunnol. Visszaugrik, hogy a pályán maradj. De bemegyek, megtámadom, és utána hátra visszaugrik. Okay. Egyszer visszaugrik, igen. Dani megfejtette a taktikát. Megvan. Speedrun, az már megy. Na, várj kicsit. Most szerintem dodge-oltál egyet. Igen? Szerintem igen. Lényeg, hogy amikor látod, hogy villan, most hagyom, hogy gondolkozz. Az a kérdés, hogy a max HP-val tölti az életemet is, igen. Vagy csak az akkor? Az a gond, hogy kapok egy kis HP-t, utána úgyis meghalok a következő pályán, úgyhogy... Nyomj egy kis extra damage-et. De akkor egy uncommon, nem? Rhythm strike. Mondjuk az úgyse fog menni. Thunder punch. De nem kell rhythmre, csak azt írja minden negyediknél extra damage. Igen, az fair. Szóval, hogyha valaki támad, most támad egy, az ő irányába kell nézni, és mind a két kezeddel támadni, hogyha így... Érthetőbb. Ez még egy másik része egyébként a klipnek, hogyha észrevettétek. Igen, ez már a... Másfél másodperctől 2 másodpercig. És így lett a... Hány pálya van? Így lett, nem tudom, ilyen 5-6 pálya kijön? 3 zenét fogtok hallani, de 4-et csináltam. A legteknósabb az lett volna a boss fight zene, csak a boss fightot nem csináltam meg, mert nem jöttem rá, hogy hogyan tudok egy boss fightot csinálni, hogy te vagy középen és a boss meg körülötted. Nekem egyébként tökre tetszik, ahogy így közel húzod magad az enemihez, csak valahogy azt érzem, hogy tök jó lenne, hogyha így el is tudnál tőlük ugrani. Ez egy parry volt Dani most... Miért nem? Ugye, hogyha parryzel, akkor hátra is ugrasz. Picit. Most nem lesz annyira jól, vigyázz, mert hogyha megüt, akkor egyszerre veszítetek életet. És hogy vigyázzak, arra még nem jöttem rá. Hát olyankor védekezz. Oké. Ne támadj. Kicsit nehéz ráérezni. Kb. Ugyanannyi időnként támadnak, hogyha ez segít. Más gondjaim vannak egyelőre, inkább így, hogy... Ja, hogy tehát ugranom kell, hogy felé forduljak, igen. És akkor tudok... Kicsit, most nem tudom, ez a kontrolleredet, mintha... Nem tudom, hogy késik-e a... Tehát mintha sokkal később ütne, mint... De lehet, hogy ez csak valami... Milyen latency, nem tudom. Ez egy parry volt. Nem, és megnyomom, és... Szerintem legalább egy másodperc, mire tényleg üt. Rá is kell nézned egyébként. Szerintem itt az animáció... És akkor gyorsabban üt? Most az animációt nézem. Ja. Az animáció szerintem nem instantra van állítva. Szerintem is egyébként az animáció. Az most mi történik? Az képest. Ja, le volt állítva az idő. Ez most tök jól ment. És a védekezés az akkor a baloldali, ugye? Vagy...
védekezés, ez a bal stickkel ránézel, aki éppen támad téged, és mind a két kezeddel egyszerre támadsz. Aha. Bal stickkel. Az... Ugye, mint hogy a targetot választanál Mindig az ki. van kijelölve, aki fölött ott van a health bar. hogy az a ránézés. Így. Így. Na, megvan. Egyébként lehet, hogy azt ajánlom, hogy a kamerát kevesebbet forgasd. Nem mindig, mert akkor könnyebb ugye kiválasztani, hogy kit szeretnél. Ugye nem változik azt, hogy merre nézel. Csak... Szép volt. Csak így nem. Megkockodott végére. Tehát akkor a védekezés az... Tehát akkor az ugyanúgy sebez, csak kevesebbet gondolom. Hát, hogyha te védekezel, igen, és sikeresen, akkor nem sebez. Akkor sikeresen. Ja, tehát hogy nyomon folyamatosan, ez nem csinál semmit. Nem. A targetnak rajta kell lennie, és egyszer lenyomod a két kézgombot, és így úgy képzeld el, mintha így felraknád a kezeidet boxban. De azt mondom, hogy ott tartottam őket folyamatosan, és akkor ütöd meg. Vagy ezt időzíteni kell. Időzíteni kell. Tehát perizni kell, nem blokkolni. Igen. Ups! Még egy, aztán ott egy ajtót ki tudok menni. Az a gond, hogy nem tudsz arra sétálni, ha csak nem szorítod be oda az egyik karaktert. Na? Igen, az ajtó az nem neked van. Az már majdnem meghalt. Egy kicsit pöcköd meg, azaz. Próbáltam. És most, mikor ott piros, gondolom, akkor támad, ugye? Igen, pirosan villan, amikor támad. De ott elég hosszan világít. Az, hogy ő jön, és akkor én támadni fogok. Igen. Egyre gyorsabb lesz egyébként, szóval az se taktika, hogy így mindig mész el tőle. De csak akkor tudsz elmenni tőle, amikor több enemi van. Hogyha egy enemi van, akkor igazából támad, akkor csak felé tudsz menni. Szóval nincs más választásod. Igen. Ez nem, én ez ebben nem vagyok jó. Viszont megnézzük a második pályát is. Mint mondtál, hogy hány pálya van? 10 pálya van, utána kiírja a szkórodat, úgy, mint amit most láttok. Aha. Csak mit ugye... tettem? Igen. Igen, és úgy van, hogy minden negyedik pálya az egy ilyen hibrid pálya, hogy az elfek is ott vannak, mert az orkok is. De azt még elmondom, hogy az orkok azok töltik a HP-jukat, hogyha sokáig nem ütöd őket. Az elfeknek meg a balrúgása az nagyon nagyot üt beléd, szóval ott nagyon kell figyelni arra, hogy parryz. Tök bonyolult kis játék lett egyébként az, hogy még van benne az upgrade rendszer is, akkor különböző enemy type-ok is. Úgyhogy tök jó. Gratulálunk hozzá. Feedbackeken érdemes még javítani, hogy mikor mi történik, mert azt nem érezni, mikor játszol vele, de egyébként nekem a mozgásrendszer az kifejezetten tetszik. Hogy így felé húzod a dolgokat, az, hogy van benne egy olyan megkötés, csak az, hogy túl sok a megkötés, és érdekes lenne valami más belerakni, mert nem tudom, vagy te nem érezted azt, hogy valahogy úgy nem elég az, nem tudsz eldodge-olni előlük. Az, hogy tök jó lenne, hogy felé húzódsz, vagy pedig ellépsz egyet tőle. Vagy... Hát gondolom erre van a parry, de egyrészt igen, másrészt meg nekem ez a két stick nem volt intuitív, hogy az egyikkel kijelölök, a másikkal meg nézek, és... Igen. Ami... Más játékban, amikor játszok, akkor csak az egyikkel kell kiválasztom valakit, és a kamera is oda néz. Igen. És kijelölés volt megszokni. Kijelölésnél általában a UI az csak annyi szokott lenni, hogy egy nagyon kis pici pont így megjelenik így a karakteren.
van egy pici pont, nem tudom, hogy Van most egy pici pont, látszódik, azt de nem nagyon látom. kicsi. Van egy ilyen sárga nyíl, ami mutatja, hogy arra ugrasz, nem tudom, hogy ez benne maradt-e végül. Ezt debughoz használtam, de szerintem még talán ott van a te karaktered körül. Én azt nem látom. Én igazából mert nem volt először tiszta, hogy most ez a health bar az a kijelölésnek a jele. Ja, azt arra akartam használni, mert úgy voltam vele, hogy valahogy egyértelműnek kell lenni. Hát úgy is van mutatni, hogyha megütöd. De igen. Egyébként még a megkötésekre visszatérve, direkt az Arkham Knight-nak ugye a fight rendszerét néztem, és gondolkoztam, hogy hogyan lehetne ezt így még jobban megkötni, és akkor ugye kivettem Csak teszteltem. kivettem a szabad mozgást, és kíváncsi voltam, hogy milyen lehet szabad mozgás nélkül az Arkham Knight-nak a movement rendszere. Szerintem maga ez a koncepció ez tök érdekes. Ott néha kicsit janky volt, de amúgy nem tudom, én bírom az ilyen megszorításokkal való kísérletezgetéseket. Érdekes volt, csak kicsit nehéz megszokni aztán, de biztos időkérdése. Nekem ez kifejezetten tetszett, úgyhogy tök valid, tök jó kis game jam játék lett. Sokat kellene még rajta dolgozni, hogy ezek a jankinessek ki legyenek javítva, de az, hogy ez szerintem tök jó kis projekt lett megint. Akkor első játéknak jó lesz. Első játéknak Első tökéletes. Úgyhogy várjuk a többit. első Ha nem vettük el a kedvedet Nem. Meg első zenének is ez a Slot plus Reverb version. Majd elküldöm a többi 4-et, vagy 3-at, hogy nem tudom, mennyit csináltam. Jó, please. Na, nagyon jó. Vagy Bandcampre rak ki, mint soundtrack. Amúgy tényleg. Felteheted, olyan hangokból áll, úgyhogy CC0 teljesen legális. Csak ugye neked is CC0-val kell. Ennyi a megkötés. Na, jó, köszönjük köszönjük. szépen, és gratulálunk hozzá. És egy nagy tapsot. Köszönöm. Többször ma már nem jössz, ugye? Többször már nem jössz. Hát fia, valamelyik nem jön, valaki majd hívunk. Na. Gyere. Üdv, újra. Sziasztok. Hali-hali első játék neked is. Igen, itt az első Úgyhogy- játékom, most próbálkoztam. Hát megszoktátok, hogy mindig kellemes. El kellett volna olvasni a szabályokat, úgy látom. Nem, ez kicsit majd a témán felvezetendő, ez itt érezzetek kell a játékot, nem kell gondolkodni rajta, és működik. Ennyi. Na. Nyomsz kis hangerőt? Ez úgy látom, hogy Dani itt fog ragadni egy kicsit, úgyhogy... Hagyom, hagy szenvedjetek egy kicsit, aztán utána. Mindig ilyen egyszerű játékot ettel kezdek, azt hiszem, hogy ennél könnyebbet nem lehet csinálni, és mindig rage játék lesz belőle, de majd mindjárt kiderül. A párokra kattintsnak. Milyen párok? Ez, hogy például az is egy pár. Választ a mellette levőket, mondjuk egyet. Aha. Hú, itt megint mennek valamik a vonalak között. Jól tehát rájöttél a hasonlóságra, mert korábbi játékból átvető egyet. Valamit ilyenkor felhasználsz a kódból? Igen, ezt átvettem az Oasis játéknak a hálóépítő kódját, nem tudom. Most kísérletezem. De nem érződik még egy cél igazából, vagy igen? Hogy el kellene a hálónak jutnia valahova, vagy... Meg itt ezek a ritmusok, az, hogy te ezt Nekem volt egy tippem, hogy itt mi történik, de most így hallgatom, ez nem áll össze. Na meg inkább hallgassuk meg ezt. Halló? Szóval ez az egyszerűség, látod, hogy lehozhatsz egy-két... Jó, és hogyha... De akkor itt lesz tü-tü-tü. Nem lesz totál más.
Hát azt nem tudom, hogy mennyire bugos a rendszer egyébként, mert gyanús, hogy nem minden úgy működik, ahogy kell. Mert ugye elmondom, hogy kéne, hogy működjön. Aztán... És ezek megtervezett pályák, vagy ez valamilyen szinten random generált? Igen. Igen? Hát... 2 napon volt erre a játék, de leadtam a Ludundalira is, és ott ugye az volt a téma, hogy szignál, úgyhogy ez egy szignálos játék lett egy kicsit. Meg ugye beszéltük múltkor, hogy ilyen zenei, meg olyan, hogy mi az, amit így intuitívan lehet játszani, és a zene meg a ritmus, az kicsit olyan egyébként, hogy a zenészek nem nagyon ismerik minden esetben mondjuk a zene elméletet, meg a szófistot, szóval ez nagyon nehéz expliciten kitalálni, hogy mi van. És ebből inspirálódott ez a 3 dolog, meg ugye a hangok azok a harmadik hang témára készültek, nem akart nevettető játék lenni, úgyhogy az extra témát azt nem használtam, de az alapkoncepció az annyi egyébként, hogy most már nagyon jól állsz, félig megnyered a sárga. Fogalmam sincs Nem, ott alul van egy csík. Egy csík van. A csíkot látom. A csík az nem áll össze. Egyrészt... Igen. Kapcsolt ki valamelyiket, hogy attól is elmúlik a sárga, mert most ettől kapcsolatban az alsótól, nem? Mi volt az utolsó, amit megnyomtál, és mitől kapcsolt be? Attól egy lesz. Na, meg kapcsolom ki mindent. Egy kicsit, csak hogy megértsem, mi történik. És ott maradt egy. Itt azt hittem, hogy az történik, hogy itt ez írja le ezt a dobütemet, hogy akkor egy ilyen, egy olyan, egy ilyen, egy olyan. De ha itt ezzel összekötöm, akkor már fogalmam sincs, mi történik. Hát igen. Szóval, oké, akkor elmondom most. Tehát egyébként úgy működik, hogy ott jobb felső sarokban az a kör megy, és egy ilyen 16 ütemes loop van, ami folyamatosan megy. Igen. Minden hang azt játsz, és 3 opció van minden egyes hangra. Kör alakok, azok dobok, a kis 3 azok ilyen hangok. Vagy a melódia, dallam részei, ilyesmi. És az vagy minden egyes ütemre 3 dolog történt. Van vagy egy sárga hang, vagy egy lila, a sárga az inkább ilyen ugye az éteri hangok, a lila meg inkább a gonosz. És akkor az a kérdés, hogy tudsz-e úgy összekötni dolgokat, hogy vagy sárga, csak sárga hang, vagy csak lila. És ugye itt nem sikerült teljesen az, és lila, inkább lila hangok vannak, és a kis sárga pöcök, nem tudom mi ez a jel, az mindig az első helyről indul, és bejárja azt a fát, amit csinálsz, amit építesz körbe, minden egyes ütemben tovább megy egyel, meg vissza. És ez nagyon gyorsan történik. Volt benne egyébként egy lassú, de azt kivettem direkt, hogy érzésre menjen, de volt egy ilyen lassabb verzió, és akkor jobban lehetett követni egyébként. De mégis az a lényeg, hogy körbe megy, ilyen, azt hiszem mindig a balrákkéz tétel lehetett úgy megy körbe a fán. És ennyi, és hogyha megfelelő ütembe csinálod, akkor sárgákat szexesz, vagy csak lilákat, és ez a lényeg, nem tudom, sikerült elmondanom megfelelően. De most itt az a pötty, tehát ezen a 16-os ugrás, ebből most azért nem hallok semmit, mert pont olyan okon van itt, igen, ahol nincs semmi. Igen, ott pont olyan okon. Igen, 2 esetben nem szólal meg a hang, vagy nincs ott semmi, tehát éppen semmire mész abba az ütembe, amikor a kis sárga pöcök meg látogatja, akkor pont nincs semmi, az egyik. A másik az, hogy még szól egy olyan hang. Mert vannak olyan hangok, amik több ütemesek, 2, 3 vagy 4 vagy 5, és igazából 2, 4 meg 8 ütemesek, azt hiszem. És akkor ezek alapján lehet összeválogatni. És számít persze az, hogy mikor indul, mert vagy a 0. ütemnél, tehát ott felvillan a kis, nem tudom, türkisz gomb, akkor indulnak. Tehát, hogyha megmódosítod a fát, akkor indul újra a gyökértől indul újra a kis jel. Csak ezeknél vannak most jelek, nem ennél a 2-nél, úgyhogy ha ezt így összekötöd, vagy az úgy nem fogod el vissza? Na hát ez tök jó már, ennél tovább én is jutottam egyébként. Az még nem intuitív, hogy mikor tudok dolgokat kattintani, még mikor nem. Ez kicsit olyan randomnak érződik. Igen, nekem is. Nem tudom egyébként, szóval nem tudtam elrendteni hogy bugos a rendszer, hogy nem tényleg. Úgy. Most itt miért csak erre tudok kattintani, ezekre miért nem? Ja, azokra azért nem, mert akkor például ide azért nem, a 2 között azért nem tudnak összekötni a 2-t, és akkor azt nem lehet.
A másikra elvileg kéne, hogy legyen. Mit nem lehet összekötni? Nem lehet összekötni, ezek olyan fák, amik külön akarnak építeni. Miért? Hát, mert hogyha ha ezt kikapcsolod, akkor utána erre rá tudsz kapcsolni, nem? Vagy... Igen, ha azt megkapcsolod, akkor utána tovább tud vinni a másikat, igen. Tehát, hogyha egy össze akarod építeni, akkor Csak nem építheted össze nem így építetted össze, igen. Hát jó, hát ez csak azért volt, mert már lusta voltam megjavítani az előző kódot, és igen, ez is probléma, hogy több ilyen jelnek kéne, hogy legyen, kicsit kevés van belőle valahogy, nem tudom. Vagy jobban össze kéne tudni építeni. De mindegy, egyébként a játék nem volt feltétlen célja amúgy, hogy megold a rejtvényt, szóval, hogy inkább az, hogy tudsz-e kirakni ilyen érdekes dalamokat rögtön, szóval nem volt feltétlen. Itt megint nagyon erős lett az egésznek a hangulata. Főleg így, ahogy generálod a zenét közben, azt érzem, hogy Danit innen most nem lehetne kirobbantani. Majd nem Ja, tudom. egyébként nem tudom, van-e ilyen játék egyébként, mármint rendesen megcsinálta, ilyen loop alapú, vagy mit, tehát hogy tényleg így ezt mondjuk ezt a mechanikát, ha jobban meg lehetne csinálni, hogy tényleg összeválasztani. Csak tényleg nehéz, tehát ahhoz képest, hogy amúgy elmondva, hogy elég egyszerű, mármint, hogy nem, tehát hogy tényleg egy hang, és akkor vagy ilyen, vagy olyan, és de mivel nagyon gyors, és nehéz, nem lehet követni abszolút, szerintem. Én nemrég láttam egy videót valami Node alapú ilyen vagy ilyen zeneszerkesztőre, majd előkaparom a videót. Ja. Kíváncsi vagyok. Lehet, hogy hasonló. Na, próbáljuk újra. Igazából lejárt az Igen, idő. igen, igazából szerintem. Úgyhogy majd utána kellene újra Hát próbálnod. küldje el valaki mindenképp a screenshotot, sikerült, eddig még senkinek nem sikerült. Lehet, hogy nem megoldható, de egy érzésre volt a cél megállapítani, meghatározom, hogy ezt valószínűleg meg lehet csinálni, de nem biztos. Nem. Azt itt mekkora fát csináltam. Na tessék. Igen, és akkor ritkábban jössz, tehát azért. Na és ezt, ha még Norbi le is lassítaná, kéne egy ilyen helyes ambient album. Na, hát köszönjük, ezzel Hát el lehet szórakozni. Majd küldjük a megoldásokat, és akkor Ha vannak. Discordon. Jó, köszönjük szépen. Köszönjük. Ez is nagyon hangulatos játék lett, majd otthon én is kipróbálom. De úgy láttam, hogy te is ki fogod próbálni. Megoldani inkább. Ezt majd meglátjuk. Kiposztolja ki a megoldást hamarabb. Márkon 4 volt, ugye? Jól láttam, nem tudom, hogy... Igen. Nem. Esetleg. Online esetleg. Majd figyeljük. Jó, aktiváljuk a tornyokat. Úgyhogy... Aztán a harmadik hang az nagyon népszerű lett, ezt is az inspirálta. Nem erre. Azt meg kellett volna nézni, mivel... RTZ... Ja, ilyen grafikában nem tudtam megállapítani, hogy ez most toronyja vagy nem. Balra is van egy... De akkor ezek nem a tornyok. Ezek szerint. Oké, chaten itt van a fejlesztő, úgyhogy még most elvileg tornyokat keresünk. Még mindig nem torony. Minden igaz.
Hopp. És Az már ez... torony? Ott viszont lent van valami. Ezt is megnézem. Bármelyik gomb, F, E, R, A, nem tudom, bármi. Szokat néztem. Control. Shift, nem. Bármi lehet. Alulról megyek akkor. Ott az viszont már nagyon torony. Csak gondolom, oda volt lezárva az út. Ez most webes? Igen. Akkor csak ez. Hogy a toronytól kell elvezetni majd jelet, és az nyitja ki azt az ajtót. Igen, de interakciót nem ér, hogy hogyan interaktálok dolgokkal, úgyhogy ezzel nem tudok semmit csinálni elvileg. Úgyhogy akkor még tovább. Ugye? Ezzel se? Akkor ezek sorrendben vannak, ezek a tornyok, innen kapom oldalról a segítséget. Nem tőled. Másik oldalt. Még feljebb. De jó, hogy ez nem időre megy, ugye? Hát, vagy hát nem a játékon belül, de igen. Jegyezzétek meg, merről jöttünk. Kár, hogy nem húz maga után ilyen tollvonást, vagy ceruza vonalat, hogy merre volt ma, merre jött. Nem erre? Vagy igen? Még közel volt a starthoz. Press X. Na. Nice. Hát, activate. Ja, tehát, és akkor gondolom most jön az, hogy ezekbe a kis műtyürökbe tudsz. Na most egy Y. Azt próbálom, és egy Z. Hát, hogy össze van keverve. Na. X. Azt is próbálom. C, XC, semmi? C volt. Aha. És akkor, na de mivel? Nem ezzel? Ezzel. Szuper. Jó, viszont... És akkor megint egy C a környék? Igen. Oké. És akkor itt ezt le... Igen, megint egy C. De szerintem attól a ponttól is tudsz tovább. De az, igen, az viszont piros. Annak nem pirosnak kell lennie. Van egy olyan érzésem. Hát akkor vedd le és töröld. Hopp, ja nem, csak azért volt piros, meg gondolom az a vége. És nincs összekötve semmivel. Oké. Igen, ott. De most meg a C, ami eddig működött, az már nem működik. Oké. De akkor annál kell és azt, hogyha szétszedem, akkor... Nem, de az ajtó már nyitva. De... Aha. Mégiscsak. Aha. Igen. De igazad van, ezt egy kicsit lejjebb kéne hoznom. Mi ez? X-el? X-el? V-vel. A V-vel, igen, V. Próbálom. Még egyszer. Akkor ott van törökkel. Ezt egyszer. Nem nyitva? Van egy J, ami nekem gyanús, hogy... Gyanús?
Oh. Azt hittem még ír majd valami segítséget, hogy működik. De hát az már nem igaz, mert az elsőt azt felszettük az előbb, és azzal elrontottuk az egész hálót. Gondolom arra gondol, hogy ami... Ja, tényleg? Akkor nem tudom. Szedjük fel az összeset. És akkor... Azt mondod? Na még egyszer. Dani, megpróbálod? Meg, persze. C-vel kell lerakni a dolgokat. Ez jó volt. X, igen. Lejjebb vidd. Aha. Ne annyira. Csak hogy itt majd egyenesen tudjuk végigvinni a jelet. Ott. Aha. Y-nal. És olyan na várjál. Hát menj tovább, és akkor nézzük meg, mert valahol lefele kell majd vinnünk a jelet. Igen, eltüntetted a feliratot? Aha. Köszi. Ide. Nem ide. Ezt te meg tudtad csinálni, Geri, nem? Nem. Ide kell lehozni? Lehet, hogy másikhoz Lehet, kell hogy vinni, mert ugye kell 4 vinni. van. Lehet, hogy fölfele... Nem. Lehet, hogy jobbra kell valahova vinni. Oda föl. Aha. Vagy ide. És akkor gondolom innen tovább lehet vinni. Ups. És akkor most C-vel. C? Nem. Nem, a Y. Igen, és akkor C. Y. Ez X. És lett 3 cuccunk? Akkor van még 3. Aha. És akkor most el tudom venni? De ne vedd el, mert... Ja, de? Hát ez már gondolom nem kell, mert ezt gondolom már kinyitottam. És akkor... Már is volt a... Ha. Hát azt nem. Hát, hogy ide kellett volna, és akkor így, és akkor... Még fel tudod így, venni. És akkor... Ó. Igen, lehet, hogy még azt a felső dobozt is össze kell gyűjteni. Azt lehet, hogy erre tudtuk volna, nem? Most mi történt? Hát van egy néha max ott hatósugara? Hát szétnyomom meg. Itt. Igen. Ott így körbe. Ups. Mennyivel mentünk túl az időn? Eléggé. Jó, akkor házi feladat. Jó, küldjétek be Discordra a megoldást. És akkor várjuk, megpróbáljátok ki otthon. Nagyon köszönjük, hogy elhoztad a játékot. Gratulálunk hozzá, úgyhogy nagy tapsot megint. Na, következő játék. Nem tudom, hogy itt van-e a fejlesztő. Vagy chaten csatlakozott-e hozzánk. Itt már nagyon jönnek a spamek, úgyhogy... Dani? Ja, ez már a játék? Azt hittem csak a számítógépet. Újraindítás. Igen. Gyorsan dobáld ki őket. Ez nem kell. Nem szeretném.
Elfogytak a... Mi történt? Ezt kell, meg akarom nézni. Nem lehet megnézni. Mi történt már megint? Túl sok kattintásra... Oké. Jó. Van céljáték? Ezt lehet el kellett volna olvasni. Oké. Aha, jó, szóval valahol meg kell találni. Ez remélem tényleg rögzíti a hangunkat. Betelt a tárhely. Shift C-vel? De mi? Tehát gondolom erre is a játékon belül kellett volna rájönni? Jó, mert... jó, az még nincs. Sarulvírus észlelve, igen. Kritikus memória. Minden adós is a gép nem kéri minden. Ups. Zektor falu exét leállítom. Nem újra stabilizál. Oké, mindjárt. Ez, hogy megtagad ezzel... Oké. Internet se kell nekem. Hát, maradhat. Nem akarod kikapcsolni a szisztemet? Most megint ugrott egyet. És hova tűnt a diagnosztikus? Itt van. Tűzfal kritikus. Válasz a belső kapcsolja ki a tűzfalat. Ezt még nem tudom állítani? Még mindig nem. Nagyon jó. Oké. Nem. Ez mindig rögzíti a hangunkat, de mindig betelt a tárhely. A céges buli MP-nél nem tudom letörölni. Szóval látsz valamit, ami nincs elérhető Wi-Fi szervernapló. Ja, itt ez... Igen, de ide kérje el szót, ami... Aha. Ja, emlékeztető. Szíria szám. Még valamit a hálózatot kapcsol. Jó, az oké. Dokumentumokban nincsen benne valami? Nem. Ja, az a céges buli. Időt töltünk a WC-n X-szeres, igen. Még válasszal le a belső hálózatot, kapcsolja ki a ezt mondja a rendszer. Diagnosztika. Jó. Szíria szám. A logban nincs. Kis kedvenc. Ja, vannak ikonok az asztalon. Igen, de nézd meg a nyomtatót, meg van elvileg kuka is. Ez úgy nézett ki, mint hogy van bármi. Készülék adata. Ez a sorozatszám, az a nyomtatónak a sorozatszáma. Képet megnyithat. És kedvenc plusz születési dátum.
A lomtárban nézted már? Vagy azt már... A lampában már kiszedtem mindent. Kiszedtem mindent, aha. Jó, itt azt mondta Geri, hogy a háttérképet is érdemes megnézni. Fotogolatban meg volt színátmenet. Egyéni kép, azt nézd meg. Lehet, hogy ott a kis kedvenc, gondoltam. De hát ez egy sérült fájl volt. Ki érti ezt? Igen. Pöttyi. 2013. Ez a szériás száma mindig nincs meg. Súgó. Na, nem. S. Ki az IT-s? Főnök unoköccse? Nem. HR? Nem. Honnan jön a széri a szám? Első körben keresse az elem nevére súgó naplóin 60 akkor... Szektorfaló. A fejlesztő azt mondja, hogy van nyomtató is. Nekem az elég gyanúsnak tűnik, hogy onnan valami fontos infót ki tudunk szedni. Ja, hogy ez a sorozat az annak szám lenne az... aha. 40-40, ja, SM, igen. 40-40-40, és Pöttyi... De a Pöttyinek melyik betűi? Kellenek, arra emlékszel? Nem. Itt is megvan, hogy mit tudom én, harmadik meg. Nem tudom, mi hol van. Régi elszak. Másik és harmadik betű értem, hogy gondolom P0... Mi? Harmadik betű értelmszerűen, jó, akkor gondolom P0TYI 2013. Most hol a tűz van? Itt a tűz van, oké. A második és harmadik betű együtt 5. Érted? 5. Én meghaltam. Akkor kicsi az Y. Az lehet. Yeah. Na. De hogy eltűnik belőle a kurzor, vagy bármi. Mozgott az egész képernyő? Aha. Most nem. Most nem. De nincsen, nem vagy benne a kijelölésbe. Most. Na, most. Azaz. Megvan. Jó, ezt majd folytatjuk.
Nagyon szuper játék lett. Szerintem többször is nevettünk rajta, úgyhogy jár érte mindenféleképpen a pluszpont, mert ezt annyira nem figyeltünk, majd a streambe visszanézzük. Úgyhogy gratulálunk, nagy tapsot hozzá, nagyon jó játék lett. Kicsit emlékeztet a Winfos játékra. Nem tudom, hogy arra emlékszel-e, Dani? Emlékszem. Vagy Geri, te emlékszel is erre? megküzdöttem. Na. Na. Hali-hali. Ja, most akkor el se kell olvasnunk a szabályokat, mert Hello. Igen. itt van a fejlesztő. The more you fight, the more you start to enjoy it. Igazából Azt ez tetszik. egy shooter játék. Leszállsz a mennyekből, mint egy angyal, és meg kell védeni az embereket, anélkül, hogy démonná változnál. Ott a hang. Az elején van egy ilyen kis cutscene, ezt be akartam rakni, hogy skippelhető legyen, de az kimaradt. Billentyűzettel mozogsz, és egérrel pedig támadsz. Hopp. De ő jónak néz ki, velem van? Igen. A pirosak akarnak lenni a démonok, és a kékek az emberek. Hát a grafikai dizájnra nem sok időt szántam, úgyhogy... És kétféleképpen tudsz meghalni. Az egyik, hogy elkapnak a démonok. Az már megvolt. Az megölt, igen. A másik, hogy a képernyő alján van ez a kék csík, az a tisztaságodat akarja reprezentálni, és amikor az elfogy, akkor kvázi démonná válsz. És védenem kell úgy látom az embereket. Igen, illetve amikor ilyen pirossá változik a képernyő, akkor ilyen megbolondulsz, folyjuk le, és akkor olyankor bárkit megölhetsz, igen. Szuper. Akkor őket védem. Nézd meg! Mennek utána? Ja, és hogyha megölöd az embert, amíg nem piros a képernyő, akkor megint csak a kék csíkból veszítesz. Aha. És ott a kis karakteret körül vannak ezek a piros pöttyök, amikor támadsz, akkor jelennek meg, és amikor így körbeérnek, akkor változik pirossá képernyő. Jaj, megöltem. Ők valameddig élnek, vagy igazából most azt is lelőttem, úgyhogy... Hát a pirosak azok téged követnek, a kékek is téged követnek, a kékeket a pirosak meg tudják ölni, vagy eljutnak hozzád, és akkor megmenekülnek. De akkor nekik nincsen olyan státuszok, hogy így mit tudom én élnek 10 másodpercig, és akkor eltűnnek, nincsen. csak hogy ezt sikerült lelőnöm. Addig akkor... élnek, a pirosak addig élnek, amíg meg nem ölöd őket, vagy el nem kapnak. A kékek pedig addig, amíg valaki hozzájuk nem ér. És igen, amikor ilyen pirossá változik a képernyő, akkor ugye gyorsabban veszt, vagy akkor vesztesz a kék csíkból. Ami egyébként nem feltétlenül baj, mert pont ott azt hiszem többet tudsz gyűjteni ebben az állapotban. Ja, csak utána vissza kell tölteni a kék csíkot, ugye? Igen, tehát nem szabad túlságosan az erőszakot választani, hanem... Hát igazából ez az attól függ, hogy mit választasz, igazából ott fent ugye mutatja, hogy mennyi pontnál tartasz, és ilyen high score gyűjtögető játék szeretett volna lenni, csak hogy a high score része kimaradt belőle, úgyhogy csak ilyen ideiglenes pontszámot. Tehát itt csak score játék. Score játék, igen. Kicsit nagy a Collider szerintem, vagy nem éreztem, hogy hozzáértem hát most amit látszott, az a kék karika, ami most már eltűnt, nagyjából akkora a Collider egyébként, úgyhogy lehet, hogy belakadtam volna kisebbre is. Gondolom a lövésnél ezért érződött annyira ilyen jónak, hogy úgy könnyű volt eltalálni őket.
vagy használsz-e valamilyen ráhúzást, Ha hogy... jól emlékszem, akkor célzásra? egyébként Szerintem a lövéseknek a kisebb a collidere. De tény, hogy a Hát a karakterek azok karakterek vékonyabbak, nagyon... mint a collider maga, úgyhogy Aha. az azért ilyen szempontból könnyebb őket lelőni. Ja, csak egy ütközni is. Hát igen. Hát igen, ezt eddig én 2 külön colliderrel oldottam meg, hogy egy nagyobb collider, ami a lelöved, egy kisebb, meg ami a ütközöl. Hát maga a játéknak a szkópja az igazából ennyi, egy mini játék. Magával a grafikával, szerettem volna foglalkozni, de aztán arra nem csak időt fordítottam. Ahogy maga a játékmenet így tetszik, hogy egyszer kell foglalkozni a megmentésükkel, közbelelövéssel, de hozzá se ér. Pont. Az király, igen, egyedül azt, hogy nagyok a colliderek. Eddig mindig úgy haltam meg, hogy azt hittem, hogy ott még elférek, és nem fértem el. Erre kell azt mondani, hogy ez skill issue, úgyhogy... Igen, ez biztos, mértékben skill issue. Igen, ezzel nem fogok vitatkozni. Adjatok egy pár száz órát, és jobban fogom. Ja. Hát ez most ilyen kis játék lett. Na, Dani, neked mennyi volt a rekordod? Ez a gond, hogy nem tudom. Itt jó lett volna tényleg az, hogy kijelezni. Gyorsan visszatekerek. Egyébként figyeled, hogy ez az intro, ez egyszer egy ilyen félig tutoriális? Egyébként az első verzióban statikus időközönként jelentek meg ezek a kis karakterek, aztán megkaptam a feedbacket, hogy unalmas lett a játék, úgyhogy egyre gyorsabban fognak megjelenni. Mármint a démonok, vagy az emberek is? Az emberek is. Ah. Hát ugye szükségesek ahhoz, hogy ne őrülj meg. Ja, igen. Meg akkor ad egy kis extra nehézséget, hogy ne random lövöldöz. De igen, ahogy egyébként így Dani is így kiemelte, ez az intros tutoriál, ez egyébként nekem is nagyon tetszett, hogy nekem teljesen így abból esett le, hogy persze őket meg akarják ölni, egyébként... tehát akkor nekem kell őket megmentenem, úgyhogy ez tök jól sikerült. Amikor ilyen piros a képernyő, akkor egyébként az embereket is megölhetett szabadon. És de akkor gondolom az a Cheekban az olyankor nem, mert olyankor ilyen gyakorlatilag démonként funkcionálsz, amikor piros a képernyő, és olyankor az a célod, hogy megölj mindenkit. Hát ez kicsit olyan, mint a Purge, tudod, hogy aznap így bármit csinálhatsz büntetlenül. De pont emiatt van az, hogy a kék csik az akkor csökken, hogyha a démonok elkapnak egy embert, vagy lelősz egy embert, viszont amikor ilyen átváltasz ilyen démon módba, akkor meg folyamatosan csökken. Cserébe bárkit megölhetsz. Folyamatosan. Tehát amikor, ha túl sokat lősz, akkor átváltasz ilyen ebbe a démon módba, és olyankor a kék csik az folyamatosan csökken. Akkor nézzük, milyen gyorsan most csökken. ott ugye csökken. Collider issue? Igen. Nem skill issue? Hát bocsi, ezt legközelebb jobban odafigyelek rá. Na jó, de egyébként jó játék lett, úgyhogy le is járt az idő. Gratulálunk hozzá, ez megint jó lett, és várjuk a többi játékot is, úgyhogy nagy tapsot neki, amíg Dani így közben kipróbálja. Csak az intrót akartam megnézni. Közben nem találtam meg a high score-omat, úgyhogy... Ja, utolsó játék. Mingen Wolf, gyere. Google formozunk egyet. Na, meg a zenét is dicsérték itt. Na, hali, ez milyen játék lett? Még nem próbáltuk ki, úgyhogy mesélj róla, Dani?
Ezt a Kicsit ilyen, ugye az alapján megy tovább, hogy mit választasz. Úgyhogy kicsit ilyen choose your own adventure, vagy egyébként érdemes elolvasni, hogy miről szól. Szóval egy varázstanonc vagy egy akadémián, és úgy tudod leadni a szakdolgozatodat, hogy csinálsz egy olyan spellt, amivel tudsz életet létrehozni. Mindenképp ilyen lesz. Can't afford it's better quick igen, what the middle section. És ez nagyon érdekes döntés volt, hogy miért pont egy Google formba szeretted volna ezt megcsinálni? Van branching, úgyhogy ez nekem elég volt. De egyébként szerettem volna magam így, nem tudom, szórakoztatni, miközben csinálom. És ez eléggé unhinged ötlet volt. Nagyon jó, ez tetszik, ez tényleg ilyen kreatív megoldás. Tehát akkor nem csak azért csináltad, hogy gyűjtsd az e-maileket az emberektől? Nem gyűjtök e-mailt. Direkt nem. Itt írja, látod? Igen. Ez gyorsan sikerült. Küldés. És újra tudod játszani. Na, akkor mutasd meg, te mit tudsz. Akkor ez ilyen trial and error, hogy meg tudod fejteni, hogy mi az, ami sikerül, mi nem. Hát ilyen 54 kombináció van. Azt. És azért rakok oda ilyen kis hinteket, amikor elkészül a spell. Hogy így mennyi intention-t érzel belőle. Mennyire vagy közel ahhoz, amit akarsz csinálni. Ja, hogy ez most csak ilyen minimál lesz. Nagyon figyelmesen azt őket, úgy tűnik. Igen? Nézzük meg. Te látsz valamit belőle? Én tartom ilyen, várjunk, ilyen minimálon az egészet. Mint hogy csak ilyen egyszerű formák lennének. Ja, várjunk vissza. Ja, de akkor simán vissza is tudok menni, úgyhogy ha úgy érzem, hogy... Igen. De akkor... Következő. Na, nézzük. Ez jó lesz? Ezt már hallom. Na, azt nézzétek. Csináltál egy spellt. Hát nem életet kreáltál vele, csak egy ilyen ice dome-ot. Enveloping a magic circle. Oké. Na, tessék. Már tudod a megoldást. Nem, egyáltalán nem. Csak ki akarom próbálni. Ilyenkor érkeznek statisztikák abból, hogy kik meddig jutottak el. Ez úgy néz ki, hát, hogy így... Ha beküldöd, akkor tudom, hogy miket válaszoltál. Aha. És eddig ilyen, nem tudom, 60 beküldés volt, és abból 5-en megtalálták amúgy, hogy mi a megoldás. Egészen jó statisztika. Olvasd el, hogy most mit ír a... You feel a faint intention from... Igen, tehát egy valamit eltaláltál. De azért megnézem, hogy mi lesz a... The brilliant light... A brilliant light emerges from the magic circle. It lingers for a bit before it pops out of existence. Küldjük be azért. Persze. Na, lássuk. Viszont ez félig jó volt, nem? Faint intentions. Egyet eltalált. Igen. De gondolom... Ez ilyen titkos kódszerű lenne egyébként, hogy
hogy így kb. Kapsz visszajelzést a rossz válaszaidból, hogy valamennyi jó volt a válaszaidból. Igen. Hogy Picit akkor van... ilyen Wordle, csak egy spell-lel. Aha. Igen, tehát így tudod, hogy hány lett jó helyen van. De akkor ezek szerint nem a kör. Ezek szerint nem a kör. Tehát itt ezt a részt nem találtad viszont el. amikor a sztár volt, akkor nagyon semmi. meghaltál. Igen. Nem akkor... haltam meg, csak nem történt hát az, semmi. Az eléggé fél volt. Jó, de nem tudom, mik a bukás büntéje ebbe a varázstanozba. Lehet, hogy ez volt a jó. Próbáljuk meg. Hát ha ma úgyis már ilyen szép fény született belőle, akkor... De jó, itt még nem volt ez például a 2-es. Jó, legyen 4. You feel a faint intention. Az nem hangzik túl. Egyet eltalálta. Ez mit mondtál? Hogy a faint az azt jelenti, hogy egyet eltalálta. Aha, de akkor az szerintem megint a középső lesz, mert ez megint... Most akkor szerintem igazából mondjuk azt, hogy a középső volt a jó, nem? Az, hogy... Ja, de várjunk. De nem, hát nem jó, mert itt valami... Akkor lehet, hogy nem a középső a jó. Vannak olyan rúnák, vagy akármik, amik rögtön csak így félelsz tőlük? Teljesen mindegy, hogy mondjuk van köztük jó, vagy nem tudom, ilyen toxik. Nem tudom, próbálom kitalálni. Hát a true endingen kívül mindegyik fél. Vagy mi a kérdés? Hát az, hogy egyáltalán nem csinál semmit. Amikor Dani játszott vele először, akkor a start választotta ki, és akkor nem emlékszem pontosan, hogy, de az volt kiírva, hogy defeat, talán nem? Az igen, lehet, hogy fél, de nagyon, nagyon kis eséllyel. Figy, megvan dots. Azt mondod, hogy dots? Igen. Star. Aha. És melyiket raktuk be, őt? Igen. Vagy a 2-est? Őt raktuk be. 2-est? Hát az előbb, igen. Az the spell comes to life. Most egyik sem. Akkor nem jött össze, akkor vissza. Ez is egy taktika. Szerintem a flower próbáltam, hát ha maga biztosan csinálom, akkor jó lesz, de... Akkor viszont csak a circle lehet. Mondd. Az, hogy én már kijátszottam. Ja, akkor nem mondd. A sztár nem lehet már ugye. A sztár az nem lehet, annál nagyon veszítettél. Ez szerintem ez, circle, itt szerintem ez. Nem. Annyit elárulhatok, hogy nem ez. Nem azt mondom, hogy a végén az a I betűs rúna, az így a jég. Tehát azért 99%-a valami jég lesz. Aha. Spoilers. Igen, amúgy a végső dolgot, ezt a runák adják meg neki, a végső alakot. Legyen a 6-os. Hát feint. Szóval de kíváncsi vagyok, hogy mi lesz belőle. Aha. Hoppá! De ez meg a közön az élethez. Úgyhogy szerintem az L az jó lesz. Ja, igen? Az utolsó runa, azt mondod, hogy jó lesz? Igen, azt. Annyi köze nincs az élethez. A streamet. Igazából lejárt az időnk. Csak az, hogy még most így kattingatnám sorba, csak... Elmondjam. Nem. De nézd meg, hogy mi lett belőle, vagy nem nézed meg? Szerintem legyen házi feladat, hogy mindenki szeretném, hogyha látnátok a true endinget. Jó. Na mondjad. Mondjad. Oké, a csillag az jó volt. A csillag az jó volt. Oké. És itt a... Flowers is jó volt. Azt tudtam. Igen. És az első runa. Az első runa? Igen. Hát itt lettünk volna egy darabig. You feel ecstatic. True ending. Ó! És ehhez már van hang is. Nem tudjuk kirakni nagyba.
Még ez kellett volna nagyból. Ez a true ending. Igen, még van kettő tovább. Ó. Ó. Még menj tovább. Jézusom. What is this? Igen, ez és gyerekek, ezért nem akarunk életet csinálni mostantól mágiával. Wow. No. Na hát küld be azért. Egyébként ez ilyen nice. Kicsit összefonódik a második játékomnak a lóriával ebben az évben, a Zajevessel. Az ugrálós farkas. Az ugrálós. Igen. Na. Nagyon jó játék lett. Tök jó, hogy még a végére is eljutottunk így egy kis segítséggel. Gratulálunk, érdemes Google Fontban is játékot csinálni, akkor ezek szerint. Úgyhogy nagy tapsot. Na, szuper. És végig is mentünk 12 játékon, úgyhogy egy pár dolgot megint a végére így elmondunk, amiket szoktunk, meg lesz egy pár ilyen vendégbejelentünk is, hogyha minden igaz. Úgyhogy haladjunk akkor szépen sorba. Először kiosztjuk majd a trófeákat. Úgyhogy hát Matolcs Gyula, Szabó Dávid, ő nincsen itt, viszont elvileg végigkövetett minket a streamben, úgyhogy követjük majd a trófeáját. Igen, az lesz az övé, ha jól emlékszem. Ő a Solo 2-es trófeát kapta. Nagy tapsot! Azt jelenti, hogy ő már 6 játékot csinált egyedül, és Norbi, aki most hozta az első játékát, kap egy Solo 3-as trófeát. Norbi, ott vagy. Gratulálunk! Azt jelenti, hogy ő már 9 játékot csinált, úgyhogy gratulálunk hozzá. Az első 9. így van. Úgyhogy mindenki fejleszten játékokat, csapatban és egyedül is, úgyhogy hozzátok. Na és akkor bejelentések igazából. Gyertek, a CEU-tól jöttek hozzánk, erről már többször hallhattatok, hogy van egy érdekes projektjük, és van egy PDF-etek is, úgyhogy mondjatok egy pár szót róla. Sziasztok, én Szabó Tünde vagyok, és a Lottával a CEU-ról jöttünk, a Vision Lab-ből, ami a kognitív tanszéken van. Kicsit közelebb, bocsi. Igen. Szóval egy agykutató csoportban kutatjuk azt, hogy az emberek hogyan tanulják meg a környezetünknek az absztrakt struktúráit, többnyire tudattalanul. Legalábbis mi erre vagyunk a leginkább kíváncsiak, hogy ez a tudattalan struktúratanulás hogyan történik, és ezt vizsgáljuk matematikai modellezéssel, meg humán kísérletekkel, de ezek a kísérletek, ezek iszonyatosan unalmasak, szóval bejönnek az emberek, és így halálra unják magukat, és már 20 perc után nem is igazán tudjuk mérni azt a tanulást, amire mi valójában kíváncsiak vagyunk, mert hogy nem igazán van feladat, mert az egész arról szól, hogy így a környezetből hogyan vesszük ki a struktúrákat, és arra gondoltunk, hogy ez az egész kérdésfelvetés, hogy hogyan tudjuk az implicit tanulást jól megmérni. Ez egy tök jól játékba ágyazható játékmechanizmus lehet, ami egy nem csak olyan játékot tud eredményezni, amit mi aztán a laborban tudunk használni, hanem egy ténylegesen jól játszható, érdekes játékot, ami a kutatástól függetlenül is jól tud működni. Szóval egy ilyen kollaborációra, vagy hát most már versenyre hívunk benneteket. Szóval egy olyan játékot keresünk, így egyszerűen összefoglalva, ami a szórakoztatáson kívül valahogy észrevétlenül így átformálja az emléket, meg a döntési stratégiákat is.
és ez az intuíció, meg az emlékezeti torzítás lehet az, ami szerintünk, meg hát így a Danikkal is, meg a Lacival, meg Zolival is így már sokat beszélgettünk arról, hogy mitől lehet ez így érdekes játékfejlesztőknek. Szóval, hogy ez a játék mechanika, ami még így is tök sokféle lehet, szóval, hogy ez hogyan tud jól működni. Van egy ilyen pitch doksi is, amit a Dani már feltette a bejelentések channelre. Ezeket majd újra kiposztolom megint, igen, hogy majd mindenki lássa, úgyhogy... Abban van 3 elég jól összefüggő téma is, amit fel van sorolva. Az egyik arra épít, hogy a memóriát hogyan tudjuk játékelemként használni, és a struktúrák azok hogyan befolyásolják, hogy mire emlékszünk. A másik az egy inkább ilyen milyen vibe-okat észlelünk a környezetből, amikor ezeket a struktúrákat megtanuljuk, és a harmadik az meg egy ilyen dupla játékmechanika lenne, amikor a fő mechanika az, hogy van valami teljesen jól értelmezhető játék, amit játszik a játékos, de közben mi titkosan bevezetünk valami olyan statisztikai struktúrát a háttérben, ami valójában őt egyik vagy másik irányba ilyen döntési helyzetekben eltolja. És akkor ebből mind a 3-ból igazából nagyon sokféle játékot lehet csinálni, úgyhogy ha ez bármennyire is érdekel benneteket, gyertek, beszéljünk, vagy keressetek minket, majd még a Dani kiposztolja majd újra. Úgy is lehet, hogy mármint hogy erre a versenyre úgy is lehet jönni, hogy mi folyamatosan így összedolgozunk, és beszélgetünk arról, hogy milyen játék legyen, de úgy is, hogyha csak a pitch doksi, vagy akár ezek a témák valamennyire inspirálnak benneteket, szóval az is nekünk tök érdekes lenne. Hát egy ilyen 6 hetes határidőt belőttünk, ez egy ilyen soft deadline, és Steam kuponokkal készülünk, meg hozzá lehet úgy férni a mi kísérleti alanyainkhoz, hogy letesztelik ezeket a játékokat nektek, adnak akár ilyen néhány kérdéses kérdőívre visszajelzés, szóval, hogy ha ez érdekes lehet, meg workshopokkal készülünk, ahol arról is tudunk beszélni, hogy a kognitív tudomány ez hogyan tud segíteni abban, hogy minél érdekesebb játékok legyenek, most ettől a kísérleti dologtól függetlenül is. Úgyhogy keressetek minket, tök szívesen beszélgetünk erről, akár most is, vagy majd e-mailben. És köszi a lehetőséget. Köszönjük. Meg tényleg nagyon izgalmas projekt, úgyhogy ez egy olyan izgalmas lehetőség, hogy alapvetően ez a játékokkal így nagyon együtt így jól összekötődik, hogy hogyan tanul a játékos egy játékban, és ezt ti mérhetővé akarjátok igazából tenni, úgyhogy mi kifejezetten így ajánljuk így a fejlesztőknek, hogy ez egy tök jó lehetőség, úgyhogy remélem, hogy találtok olyan fejlesztőt, aki szívesen dolgozik veletek együtt, és hogyha bármit fejlesztetek, akkor valahogy így építsétek bele a havi egy játék témáját is, éppen ami lesz, és akkor hozzátok el, úgyhogy kíváncsian várjuk őket, úgyhogy köszönjük, hogy elhoztátok. Köszönjük. Na, gyere vissza, Dani, és akkor még egy pár dolog. Tehát folytatódnak az expózások, úgyhogy ezt már láthattátok a Discordunkon. A következő közeledő határidőnk az a május 24-i Bálnás Expónk lesz. Egy újabb Gamer Weekenden fogunk majd részt venni, ugyanúgy a Play-teknek a szervezésével. Úgy, ez egy nagyon izgalmas expo szokott lenni, már 2 ilyenen voltunk, és ez lesz akkor így a harmadik. Május 8-áig tudtok jelentkezni, ezt a honlapunkon még megtaláljátok, úgyhogy jelentkezzetek nyugodtan, és várunk benneteket szeretettel. Itt van a link, Gamer Weekend május 24, nem maradjatok le róla. Ami még egy érdekes dolog lesz, az a HGDA-nak az egy ilyen közös közreműködésével részt veszünk a Turkids Game Jam-nek a szervezésében. Ide is csapatokat várunk jelentkezésre. Egy nagyon érdekes lehetőség. Most úgy néz ki, hogy ez egy 24 órás Game Jam lesz, nem 48 órás, és
aki ezen a fordulón tovább jut, az utána majd megméretteti magát más országokban történő Tour Kids Game Jam továbbjutóival. Úgyhogy ez egy ilyen kétfordulós dolog lesz, és a második forduló után akár kiadók is leszerződtethetik a játékot, a prototípust. Úgyhogy az a lényeg, hogy az első fordulónál elkészítetek egy prototípust, vagy egy pitchet, és akkor utána azt egy pár hónap leforgás alatt még tovább tudtok rajta dolgozni, és akkor a második fordulóban elvileg így a többi játékkal így összeméritek a tudásotokat. Nem tudom, valahogy így fog működni. Nem tudom, hogy Dávid most itt van-e, de nem, úgy látszik, hogy nincsen itt. Majd még őt lehet ezzel zaklatni, Balló Dávidot, úgyhogy igen, a döntő elvileg idén Budapesten lesz, hogyha valaki abba bízott, hogy kijutott Kazahsztánba, akkor most erre nem lesz lehetőség. Így van, mert ez egy sokadjára megrendezett Game Jam, és általában úgy szokott lenni, hogy olyankor a döntősöket kiutaztatják egy másik országba. Most viszont az a másik ország az itt lesz Magyarországon, úgyhogy nem kell majd messze utaznotok. Még mindig szervezzük folyamatosan a Slavic Game Jam-et, úgyhogy ide is várjuk a jelentkezéseket, a 18 és 30 éveseket főleg, mert 10, 18 és 30 év közötti fejlesztőt ingyen tudunk majd kivinni Varsóba. Már lehet, hogy éppen betelt a jelentkezés, minden esetre jelentkezzetek, mert lehet, hogy valakik meggondolják magukat, vagy utána olcsóbban tudtok kijönni, úgyhogy mindenféleképpen, hogyha érdekel benneteket, akkor jelentkezzetek. Hogyha korhatáron kívül vagytok, akkor is tudtok jelentkezni, viszont akkor nagyobb lesz az önköltségetek. Nem tudom, hogy abból tudunk-e majd bármit állni. De erről is találtok majd több infót, ahogy tovább mennek a pályázatok, meg ahogy szervezzük a lengyelekkel az egész jamet. Jelentkezzetek a vénfaszos promócióra, ezt nem lehet szebben mondani. Úgyhogy... Hát a VFGS promóció. Hát, jó, igen. Úgyhogy erről is találtok többet a Discordunkon. Hogyha jelentkeztek, akkor ők is tudnak benneteket feature-ölni a YouTube csatornáitokon, Facebookon és egyéb social media oldalukon, úgyhogy jelentkezzetek nyugodtan. Következő helyshowcase, Polygon, Murek Games Studio, május 20, úgyhogy gyertek, várunk benneteket szeretettel, és a fejlesztővel majd elbeszélgetünk, már őt is ismerhetitek. Megjelent a Weather Jagger, úgyhogy mindenki támogassa a magyar játékfejlesztőket, próbáljátok ki. Ez volt az egyik hely launchpad-es prototípus játék, amivel így végig teszteltük a pipeline-t, és próbáljátok ki, véleményezzétek, a fejlesztőt már ismeritek, ő is nagyon sokat részt vett a hely Game Jam-eken, és minden visszajelzésnek örül, vagyis így a pozitívaknak biztos, mint mindenki. És akkor témabejelentő, ezt átadom neked. Most nem hangok lesznek, meg sok, hanem visszatérünk a klasszikus szöveges uncsi témákhoz. Az uncsi témákhoz. Igen. Van egy Get Out-unk, ez no comment. Itt a nagy választások után azért egy kicsit csak megemlékezünk róla, most már a másikról beszélek. És igen, tehát valami játék, ami valamilyen szavazás, vagy igen, valami hasonló köré épül. Ez lehet akár online, másokkal, solo game, bármi lehet, arra kíváncsiak vagyunk. Harmadik téma, These are the droids you're looking for, ugye Made the Six with you, 2 napja volt Star Wars nap, úgyhogy ennek fényében erről is megemlékezünk. Amit gondoltok, erre is kíváncsiak leszünk. Kihívásnak pedig, majd fel kell készülnünk technikailag, ez most jut eszembe. Működni fog. Igen, olyan játékok, amik kíváncsiak, hogy valamilyen formában használják a webkamerát.
Azt majd próbáljátok meg megcsinálni választhatóba, hogy melyik inputot nézi, mert itt többféle... Nem, igazából a gamer laptopon csak egy webkameránk van, ott csak azt az egyet fogja vagy kiválasztani. Gondoljátok át, hogy streamben ez hogy fog működni, és legyetek velünk kedvesek, hogyha ezt bevállaljátok ezt a témát. Igen. Aztán azon kívül, hogy most csak egy ilyen kis ijesztegetésnek megjelenít, vagy valami képfeldolgozás is csinálsz, már rajtatok áll, de igen, legyetek kreatívak, szerintem tök érdekes lesz ez. Úgyhogy hajrá! Most nem tudom, hogy rövid vagy hosszú nap lesz, de sok sikert! Így. És akkor mindig elmondjuk, támogassatok minket merch-el, támogassatok minket Patreonon, nagyon köszönjük az eddigi támogatóknak, tényleg így ezekből tudjuk fenntartani a weboldalt, a sok-sok dolgot, amiket csinálunk. Nyilván sok költsége van így a streamelésnek is, meg az egyéb dolgoknak, amiket próbálunk csinálni, úgyhogy köszönjük a támogatásokat, és mindent visszafordítunk nyilván így az egész közösségbe, amit csak tudunk, ezt nem profitért csináljuk. Köszönjük mindenkinek, és beszélgessünk, próbáljatok ki a játékokat, és mindenkinek további jó játékfejlesztést. Így van, mindenkinek. Tali a showcase-en, meg a bálnában, és utána itt a Game Jam meetupon. Így van, így van. Hello, sziasztok! Sziasztok!